Hölgyeim és uraim, a 2024-es év záróakkordjaként térjünk vissza a gyökerekhez. Ezennel bemutatom nektek az Andrews City Live szilveszteri tartalmát, amely nem más, mint egy új City Skylines 1-es város felépítése az alapoktól a nagyvárosig. Habár a csatorna jelenleg téli szüneten van, ám úgy gondoltam, hogy a 2024-es Mars év lezárásaként és a 2025-ös Vénusz év nyitányaként egy a szokásosnál hosszabb tartalmat készítek az elmúlt évtized legjobb városépítő játékával. Már csak azért is, mert közel 10 év és a rádióállomásokkal együttesen 72 darab DLC után rengeteg lehetőség van a játékban, valamint érdemes összehasonlítást végezni a City Skylines 2-vel is, amely nagy valószínűséggel a jelen évtized első számú városépítő játékává fog nemesedni az elkövetkezendő 1-2 év során. Ez a videó készült mindazoknak, akik valamilyen ok miatt egyedül töltik a szilvesztert, illetve azoknak is, akik társaságban mulatják az új év utolsó perceit. Az előbbieknek egy pohár finom pezsgővel, az utóbbiaknak pedig a másnaposságot űző korhelylevessel ajánlom fogyasztani e tartalmat. Ez tehát a 2024-es év utolsó Andrews City Live tartalma, a főcím után indulhat az építkezés. Kezdjük akkor azzal, mielőtt új játékot indítunk, hogy milyen modokat is fogok használni a játék során, mert ez egyáltalán nem mindegy. Ugye 9 éve létezik ez a játék, több mint 9 éve, egészen pontosan 2025 márciusában lesz 10 éves a City Skylines, és hát azt lehet elmondani, hogy ez a projekt ugye 2015-től 2023-ig tartott, de még 2023-ra sem sikerült késszé varázsolni ezt a játékot, vagyis mindenképpen kell bizonyos fajta modokat használni benne. Az összes DLC megvan, amit a játék története során kiadtak, beleértve a rádióállomásokat is, így lett összesen ez 72 darab DLC, amit a játék tartalmaz, minden nagyobb DLC, Content Creator Pack és a rádióállomások is, és most néztem rá, ebben a pillanatban 2441 órám van összesen a City Skylines 1-es részében, úgyhogy nagyon érdekes lesz most újabb 5 vagy 10 órát játszani ezzel a játékkal, majd az kiderül, hogy ez milyen hosszú lesz az a tartalom, de nem szánom rövidre, mert hogy úgy gondoltam, hogy akkor most az alapoktól kezdve jussunk el a nagyvárosi szintig 2024-ben, és akkor mutatnám is, hogy milyen modokat használok. Nyilván használok különböző térképeket, az nekünk most annyira nem érdekes. Az összetek közül, amit mindenképpen használok, a 12 sávos utak, nem biztos, hogy le fogom őket tenni, de valamikor tényleg jól tudnak jönni. Ezek inkább az ilyen dél-amerikai városokat szokták jellemezni, az ilyen nagyon-nagyon széles utak, amik ilyen 12 sávosok. Bad Peanutsnak a műve egyébként a 12 sávos utak, és van, ami biciklivel párosul, van, ami busszal, és így tovább, tehát hosszan lehetne sorolni. Itt vannak Zsolti barátom parkolói is, amit még az előtt telepítettem, hogy a parkolók megjelentek volna a City Skylines-ban, viszont már benne hagytam, mert hát nagyon sok helyen alkalmaztam előtte a városoknál. Vannak itt különböző villamosos utak is, ezeket már nem annyira szoktam használni. Amit viszont még mutatnék, ezek a különböző Vilgard 92 által készített villamos megállók,
amelynek segítségével jobb villamos megállókat tudsz építeni, majd a linkeket berakom a videó alá, hogyha valaki szeretné letölteni ezeket, illetve itt van, ez egy nagyon költséghatékony erőmű, a Miscale-nek a Tesla Gigafactory-ja, egy életre megoldja gyakorlatilag a városnak az energiaellátását, lehet, hogy majd ezzel is fogok élni. Illetve nagyon sok olyan mod, ami már igazából elavult, úgyhogy ezeket nem is mondanám. Még néha szoktam használni ezt a zéró kibocsátású szemétfeldolgozót, ez azért jó, mert bármilyen lakóépület mellé le tudod tenni. Color Correctionsből a Clariát szeretem a legjobban használni, bár újabban már erre a Relight-ra is rá szoktam, de ugye van alapból is a játéknak most már egy színkorrekciója, tehát ezek nem feltétlenül fognak kelleni. Nézzük a modokat. Modoknál az 81 tiles, vagyis a 81 terület, az szerintem elengedhetetlen, ez a lehető legnagyobb, ami a játékban elérhető. Az Achieve It, az azért lesz fontos, hogy annak ellenére is tudjál Steam achievementeket elérni, hogy modolod a játékot. Ugyanis, hogyha modolod a játékot, ez valószínűleg a Steamnek egy szabálya, akkor nem érheted el a különböző achievementeket, nem fogja föladni őket akkor sem, hogyha sikerült elérni, bár az, hogy a Steamnek a szabálya, az nem feltétlenül igaz, mert most, hogy a City Skylines 2-ben a Paradox kivette a Steam kezéből a műhelyt, úgy is kell az Achieve It-et, az ottani City Skylines 2 modot telepíteni, annak érdekében, hogy el tudjál érni akkor is Steam achievementeket, hogyha te egyébként modolod a játékot. Itt vannak a különböző, ez az Advanced Top Selection, ebbe bele is mehetünk, ez gyakorlatilag arra fog kelleni, hogy ki tud választani a vágányt az Shift gombnak a megnyomásával, hogy hova is tedd le az adott megállót. Tök hasznos egyébként. Különböző rádióállomások, amiket most nem fogok bekapcsolni, mert nem akarunk anno 1800-as zenét a City Skylines alá nyomni, de egyébként lehetne. Automata Bulldozer, illetve a CSL Map View, amit egy korábbi tartalomban már mutattam, ez egy nagyon jó térképes nézetet tesz lehetővé, és így sokkal könnyebben tudod megtervezni a különböző busz, illetve villamos, illetve metró vonalakat, nagyon hasznos tud lenni, különösen nagyvárosok esetében, és egyébként meg igencsak látványos. A CSL Music módot azt akkor kell telepíteni, hogyha akarsz különböző egyéb rádióállomásokat, például anno 1800-at hozzáadni a játékhoz. Én úgy tapasztaltam, hogy most minthogyha ez nem működne. Az Elevated Stop Enabler pedig arra való, hogy tudjál emelkedőkön is megállókat építeni, ez ugye a City Skylines 1-ben még nem általános. Van ez az Extra Landscaping Tools, ez nagyobb lehetőséget ad a tereprendezésre, illetve a Find It módot, First Person kamerát, azt szerintem már ismeritek, a Harmony az elengedhetetlen, annak érdekében, hogy ne omoljon össze a játék, illetve összehangolja a különböző modok működését. A Line Tools sem kell szerintem senkinek sem bemutatni, ugye ez az, ami most már a City Skylines 2-ben is átkerült. A Loading Screen mód az arra való, hogy jobban, gyorsabban töltsük be a játékot. A Major Radio-t bár nem kapcsoltam be, de azért tudom ajánlani, mert hogy különböző zenéket tartalmaz a városépítő játékok közül, tehát ez azoknak, akik a városépítő játékokat szeretik, és nyilván itt azért azok nézik meg ezt a tartalmat. Itt a Citizen Motion zenéjétől kezdve a SimCity-n keresztül, SimCity Societies, amit ugye én is bemutattam már itt, egy reszombati tartalomba, egészen a Transport Tycoon zenéjéig mindenfajta zenéket lehet találni, még azt hiszem talán a Simcopternek is a zenéjét, ahogy egy helikopterrel kellett
ügyködnünk, 1990-es évek játéka is megtalálható. Úgyhogy ez érdemes letölteni, aki szeretné. Igen, van aki Jacko zenék is, de Network Extension 2 nagyon fontos tud lenni, mert hogy különböző utakat fog kínálni. És egyébként azt még el kell mondanom, hogy a játék, hogyha valamire baromira érzékeny, 2 dolog az, ami miatt nem fogja betölteni a térképedet, illetve le fog fagyni, hogyha hiányzik. Az egyik, hogyha maga a térkép hiányzik, baromi nehéz megtalálni egyébként utána, kvázi lehetetlen. A másik, hogyha az utak közül valami hiányzik, tehát nekem volt például olyan városom, ahol trollibuszokat építettem, még a Sunset Harbor megjelenése előtt, és miután ezeket a trollibuszos utakat depreciatednek, vagyis elavultnak címezte a játék, onnantól kezdve nem igazán tudtam betölteni, lefagyott. Szóval ez a 2, amire szerintem nagyon érzékeny, hogyha nincsenek meg a megfelelő utak, amik előtte megvoltak, illetve hogyha nincsen meg a megfelelő térkép. Most már a City Skylines 2-ben szerencsére ezt jelzi úgy, hogy fehér kockaként jelenik meg. Ez igazából egy újraélesztése annak a hagyománynak, amikor a SimCity volt modolva, és hogyha valamilyen olyan eszköz volt a játékban, vagy olyan épület, amit te előzőleg telepítettél, de valamilyen okból elveszett, letörölted, és így tovább, akkor egy ilyen nagy barna dobozzal jelezte a helyét. A City Skylines 1-ben, vagy City Skylines-ban, ez a hivatalos neve, viszont nem vagyunk ilyen szerencsések, itt konkrétan vagy kijelzi a loading screen mód, hogy mi az, ami hiányzik, vagy egyáltalán, hogyha code modról van szó, akkor ki sem jelzi, hanem egészen egyszerűen csak nem fog elindulni a játék. Plop the Growables ismerős, K-Anarchy, hogy mindenhova lehessen szegélyt építeni, máshogy is meg lehetne oldani, de mint ahogyan mondani szoktam, ez nem Minecraft, és én nem vagyok a Feri, hogy órák hosszat ezzel szórakozzak, illetve a Surface Painter, ami még fontos lehet, valamint a villamos megállóknak az építéséhez ez a Tram Station Track, amit érdemes lehet letölteni. Az Unlimited Oil and Ore az már magában benne van a játékban, nagyon hasznos funkció, hogy ne az legyen, hogy te fölépítesz egy olajmezőt vagy szénbányát, és akkor hirtelen egyszerre csak kimerül az egész, és akkor telepítheted újra. Az Unlimited Money-t azt értelemszerűen nem fogom bekapcsolni, illetve van ez a Yet Another Toolbar, amit még itt megmutatok. Ez arra lesz jó, hogy majd több sorban jelenjenek meg a különböző épületek, propok, parkok és így tovább. Ez az, ami tulajdonképpen a City Skylines 2-ben már alapból benne van. A kameraskripteknél én nem töltöttem le semmit, a stílusok pedig csak azok, amik a játékban alapértelmezetten is benne vannak. Ugye a City Skylines 1-ben még nem a zónázással, hanem a stílusoknak, illetve a kerület típusának, kiválasztásának, ezen furcsa keverékével kell eldönteni azt, hogy milyen jellegű épületek épülhetnek az adott kerületben, de a kerület típusa és a kiválasztott stílus az adott esetben ütheti egymást, tehát ezért jobb, amit a CS2-ben használnak módszert, hogy ott már eleve a zónákon belül kell kiválasztani, hogy milyen típusú épületet és azon belül milyen stílusút szeretnénk. Az is igaz, hogyha most előre pörgetek a CS2 történetében egy 3-4 évet, addigra már valószínűleg annyiféle zónatípus lesz, hogy ember legyen a talpán, aki a mindenfajta low density, medium density, mixed és így tovább rezidentálok között majd kiigazodik, de ezzel a problémával majd foglalkoznak a CS2-i akkor, amikor ez már majd fent fog állni. Vissza a CS1-hez, itt használom ezt a különböző
térképstílusokat be vannak kapcsolva, de nem vagyok benne biztos, hogy bármit is fognak jelenteni, különösen, hogy én most egy teljesen más típusú térképen fogok játszani. A forgatókönyvek pedig hát vannak, de gyakorlatilag még egyszer nem használtam őket, egyszer nem volt arra ingerenciám, hogy így építkezzek, én jobban szeretem ezt, ahol végtelenített játékmódban alapoktól a nagyvárosig fogok építkezni. Oké, akkor ezek után pedig jöhet a térképválasztás. Maga a játék is kitalálta, hogy mi az, amit én akarok, mert már úgy jelent meg a háttérkép, szóval én most arra gondoltam, hogy építkezzünk egy teljesen ilyen havas, jeges térképen. Én azt gondolom, hogy a City Skylines 1-es Snowfall kiegészítőjéből, ami ezt a jeges, havas térképet teszi lehetővé, az örök hó birodalmát, ez a része, ez méltatlanul alulértékelt, és inkább mindenki arra koncentrált, ami szintén megjelent a Snowfall-lal, 2016. februárjában jelent meg, ez volt a második kiegészítője, egyébként a CS1-nek. Én addig igazából nem is vásároltam kiegészítőket, de akkor aztán mind a kettőt, ami addig megjelent, hogy az After Darkot és a Snowfall-t is megvettem. Na de az a lényeg, hogy mindenki inkább arra koncentrált, hogy ott jelentek meg először a villamosok, pedig azt gondolom, hogy legalább ilyen értékesek a különböző téli térképek is, illetve havas térképek, amelyek az örök hó birodalmát fogják jelenteni, úgyhogy én most ezek közül fogok választani. A Frosty Rivers-t, azt a korábbiakban már beépítettem, ez a városom a Winterpolis nevet kapta, és most talán már túl is haladta a 100 000-es nagyságot, úgyhogy azt majd mindenképpen meg fogom mutatni nektek egy külön tartalomban. Arra gondoltam, hogy ezen 5 térkép közül válasszuk akkor ezt a Frozen Shire, vagy Frozen Shire nevezetű térképet, 51%, ami beépíthető, de mindenfajta külső kapcsolattal rendelkezik, nem is tudok térkép stílust választani. A városnak a neve, mivel mondtam, hogy 2025-ben a Vénusz évét fogjuk írni asztrológiai szempontból, ezért akkor a Venus City, vagy Vénusz City, Vénusz város lesz. És akkor kezdjünk is neki. Loading screen mód, az mindjárt betölti, és akkor indulhat is a játék. Ezzel a havas, jeges várossal, ahol soha nem lesz nyár, viszont azt gondolom, hogy ebben a várostípusban nagyon sok lehetőség van, nagyon sok új összetett is kapott már magában a Snowfall kiegészítőjével, és ráadásul ez lesz az a város, amely még éjszaka sem lesz sötét, mivel a hó az világítani fog a sötétben is, úgyhogy itt bátran be fogom majd kapcsolni a nappal éjszaka ciklust is. Íme akkor a mi Frozen Shire térképünk, ami a Venus City névre hallgat. Azt látom rögtön az elején, hogy jó hegyes dombos az egész, tehát akkor így kell majd beépítkeznünk. Van 70 000 pénzünk, ez a szokásos. Pauzálva van a játék, és akkor gondolkozzunk azon, hogy hogyan is fogjuk majd ezt beépíteni. A CS2-vel szemben, a CS1-ben nincsen olyan probléma, hogy valamerre fele fújná a füstöt a szél, tehát csak arra kell figyelnem, hogy a különböző gyáripari létesítményeket távolabb telepítsem az egyes lakónegyedektől, illetve a kereskedelmi egységektől. Úgyhogy arra gondoltam, hogy talán itt első körben jó lesz, hogyha a gyárnegyedet kijelölöm, aztán a későbbiekben majd ez úgyis megváltoztatható, és ide jöhetnek majd a különböző
rezidentálok, illetve kammersálok. Kezdjünk is akkor neki az építkezésnek. Az első és legfontosabb dolog, hogy a CS1-ben, ami a legdrágább, azok az utak, úgyhogy én azt szoktam csinálni, hogy az utakból meghúzom a főutat, így rendesen, a többit pedig földút segítségével fogom kijelölni, a későbbiekben ez persze majd bővíthető lesz. Nézzük is meg, hogyan lesz ez nekünk szimpatikus. Azt mondja, hogy errefele fog terjeszkedni a város, az biztos. Úgyhogy ezt így most lerakjuk, és még egy picikét hosszabbítok rajta, mondjuk így ennyit, még egy nagyon icipicit, és akkor ennyi, amit úgy körülbelül az útra elköltenék. Itt fog majd bejönni az autópálya. Na most itt ez rögtön egy kérdés, hogy hogyan lehet erről gondolkodni, mert hogy itt előbb vagy utóbb iszonyatos nagy tumultus lesz, hogyha ezt nem menedzseljük megfelelőképpen. Közben azt is nézegetem, hogy hol van a vasút. A vasút meg, hogy minden szép és jó legyen, pedig valahol itt található, de ide ugye a pályaudvart majd nem fogom tudni felépíteni, tehát akkor az valahol majd itt lesz, ami azt jelenti, hogy a belváros az ugye általában a pályaudvar mentén szokott kialakulni, tehát vagy ide fogom építeni ezt, vagy esetleg ide. Ez majd még kiderül, hogy hogyan fogjuk ezt tudni megcsinálni. Nem a legszerencsésebb ez itt, viszont, hogyha majd lesz pénzünk, akkor lehet egy kétirányú utat is ide csinálni. Most egyelőre marad ez. És mivel még nincsen highway utam se, legalábbis ez csak akkor elérhető, hogyha elérem a 2400-as lakosságszámot, akkor ezért ezt így tudjuk majd megépíteni. Paralel modunk még nincsen, mint a CS2-ben, tehát akkor ebből tudunk főzni. Az is igaz, hogy mivel mondtam, hogy itt nagyobb forgalomra számíthatunk, hogy rögtön itt ki is alakíthatnánk egy ilyen körforgalomszerűséget, mert akkor az talán hatékonyabban tudná majd elvezetni a forgalmat. A körforgalmat nagyon egyszerűen tudjuk építeni, megtanulhattuk Imperatúrtól, hogy 160, 160, és kijelölöm még egyszer ezeket, és akkor innentől kezdve van is egy kész körforgalmunk, és akkor már rögtön úgy építem meg, hogy óramutató járásának megfelelően tudjanak az autók közlekedni, és akkor valami olyasmit kéne kitalálni, ami ez így eddig összehozza, így, és akkor így, jó? Nem a legszebb, viszont annál valószínűleg mindenképpen hatékonyabb, mint hogyha ezt a leendő rengeteg nagy forgalmat egészen egyszerűen ráereszteném a városra. És majd errefele lehet tovább folytatni a főutat. Ez meg majd a későbbiekben bővíthető is. Jó, akkor most már jöhetnek a házak. Egyébként itt is lehetne egy kisebb körforgalmat építeni. Ha már így benne vagyunk ebben a körforgalmazásban. Nem mondom, hogy nem jóval macerásabb, mint a CS2-ben, viszont nagy előnye, hogy gyakorlatilag akármit rakhatsz a közepébe. Már ami nem igényli útnak a közelségét. Akkor itt van egy 2-es számú, kisebb körforgalom, és akkor ez már így ki fogja tudni jelölni a leendő zónákat. Alapvetően hasonló szabály van érvényben, mint a CS2 esetén, tehát a gyárépületeket a lakóépületektől távolabb, illetve
a különböző kereskedelmi negyedeket pedig lehetőleg a főút mentén rakjuk le. Ja, és még eszembe nem jutott, hogy költséghatékonyak legyünk, ezért innentől kezdve már nem építek aszfaltutat, hanem csak így fogok építkezni, illetve így fogom kijelölni. Általában a City Skylines 1-ben, de egyébként a 2-ben is azt szeretem, hogy kiválasztok egy nekem szimpatikus, alap rácsos elrendezést. Ez jelen esetben most a 200x200-as, de ezt nyilván mindenki, ahogy szeretné, úgy irányítja, és akkor rögtön lehet is kijelölni az első zónákat. Természetesen ugye a zónák azok semmik lennének energia nélkül, úgyhogy ide fogjuk tudni ezeket majd kijelölni, és én úgy látom egyébként, hogy nagyon nagy a szélsebesség, úgyhogy ez egy szerencsés választás volt ebből a szempontból. Mindenképpen azt mondanám, hogy nyugodtan ki lehet ide jelölni. Sokkal jobb, mint hogyha ide tennénk a különböző szélturbinákat, jobban is néz ki, realisztikusabban is, és lehet használni ezt az arab Powerline-t is. Én jobban szeretem ezt a letöltött Suburban Powerline-t, mert ezzel egyrésztről, hogy olcsóbban lehet építkezni, úgyhogy az alapot nézem, de nem. Na mindenség itt neki. Ezt nem tudtam, nem, akkor bocsi, akkor az alap lesz, most még mindenképpen a költségeket kell megtakarítani, tehát akkor ezt fogom lerakni, így első körben, és akkor ide is jöhet még egy ilyen 200x200-as, már jó sok pénzt el is költöttünk, de akkor rakjuk le ezeket, és úgyis mindjárt kelleni fog majd gyár is, amit hát én próbálok egy picikét távolabb telepíteni akkor, nem csak picit, hanem nagyon távolabb, ezek itt lesznek. Azt szinte egészen biztos, és meg kéne próbálni valahogy úgy megtrükközni, hogy ez mindenkinek jó legyen, viszont mielőtt majdnem elfelejtettem, hogy akkor vizet is szerezzünk valahonnét. 240 a fenntartása mind a kettőnek. A City Skylines 1-ben a víztornyokat jobban támogatják, jobban preferálják, mint a CS2-ben. A CS2-ben adott esetben már indokolatlanul drágák tudnak ezek lenni. És használni szoktam ezeket a napelemes parkolókat azért, mert hogy ezek hatékonyan tudják továbbítani az áramot, úgyhogy most is ezt fogom csinálni. Egyébként valóban össze lehetne kötni a hagyományos úttal is, csak az eléggé csúnya lenne. Ja, és a szennyvíz is, arról meg ne feledkezzek. Különbözőeket lehet, most nyilván nekem az a fontosabb, hogy olyan helyre kéne, ahol nem szennyező jellegű. Egyelőre nyugodtan lehet csak ezzel a hosszabbítással is élni, hogy az első időkben az a lényeg, hogy ne menjünk tönkre. Ide ezt lerakom, ide úgysem fog industrial kerülni. Ez is jöhet, és jöhet még ez is. Összekötöm, ez már akkor megvan. Most jöhet a gyárnegyednek a kialakítása. Egyelőre ezt is elindítom, ilyen kicsi úttal, de szerintem nagyon-nagyon hamar ezt majd úgyis át kell építeni. Most még jó lesz ez nekünk így is. És ide is lehet alkotni még egy körforgalmat, talán az még beleférhet a büdzsébe. Gyertek gyorsan, rezidentálok, mert az mindenképpen kelleni fog, illetve most már akkor jöhetnek majd a
különböző kammersálok is. Ugye ez egy úgynevezett collateral, vagyis gyűjtő út, tehát viszonylag kevesebb kapcsolata kell, hogy legyen az alapúttal. Most ezt egyelőre ide így megcsinálom, nyilván azzal a kitétellel, hogy majd a későbbiekben ezt úgyis bővíteni fogom, de most olyan nagyon mást ezzel nem tudunk kezdeni. Illetve hát jó lenne nagyon gyorsan a következő szintet is elérni. Következő szint 440 lakos, nem kevés. Viszont akkor jöjjön ide az industriál. Ide még amit akartam nagyon gyorsan, hogy itt is legyen egy körforgalom. Ezeket a körforgalmakat egyébként azért érdemes minél korábban megépíteni. Az is fontos egyébként, hogyha itt körforgalmat építesz, akkor a tereprendezésről mindenképpen gondoskodj, mert máskülönben nagyon csálén fog kialakulni, és nem szép szabályos körforgalmad lesz. Jó. Egyelőre jó lesz ez nekem egy ilyen kis földútként. Mondjuk így. Ezeket még visszaszedegetjük, és akkor jöhet a gyárnegyednek a kialakítása. Itt lehet, hogy egy másfajta elrendezést választok, mondjuk egy ilyen hosszabb 220x260-as, ez nem annyira jól néz ki, mert látszik, hogy a zónák egyből föltördelődtek, de most megpróbálom így, és meglátjuk, hogy ezzel mit lehet kezdeni. Hát igen, az egy nagy hátrány, hogy ez iszonyatos messze van, ami azt jelenti, hogy ez rengeteg plusz költséget fog jelenteni, rögtön már az elején, plusz meg az autópálya is szivat, de azért nem esünk ezen kétségbe. Aztán reméljük a legjobbakat, hogy nem fogunk tönkre menni. Mert hogy pénzünk az nem túlságosan sok van. Mindenesetre most elkezdenek beépülni az újabb házak, aztán ezt kéne nagyon gyorsan lefarigcsálni, és ennek érdekében én próbálok minél gyorsabban terjeszkedni. Most úgy tűnik, hogy egyelőre a gyárnegyedre van igény, közben jobb be is sötétedett. Megnézek itt egy másfajta elrendezést. Igen, ez a 200x260-as, ez már jobbnak néz ki. Elkezdett csökkenni a veszteségünk, ami nagyon-nagyon kelleni fog, hiszen minél nagyobb a veszteségünk, az idő annál kevésbé nekünk dolgozik. Ez a sötétség, ez hamar helyre fog állni egyébként. Hát ilyenkor még nagyon pörög a játék, bár ugye azt vettem észre, hogy amióta a CS2 megjelent, és hogy a gépem a CS2-höz is nagyjából egészében jó, azóta a CS1 az úgy fut, mint az álom. Ez nyilván a gép felújításának köszönhető. Elkezdenek kialakulni kis csini gyárnegyedek. Még stílust azt nem tudunk választani, mert az is a 480-as lakosság a feltétele, hogy stílust lehessen választani, de már egyre lejjebb megy a mi veszteségünk, és most akkor odáig kéne eljutni, hogy a 480-as populáció. Mert akkor már tudunk kölcsönt felvenni, és így tovább. Nem mellesleg még pénzt is kapunk, mert már meg is lehet törni ezt a zónát, akár. Igen, ez egyébként egy szeretem dolog a City Skylines 1-ben, hogy itt sokkal hamarabb lehet azt elérni, hogy nyereséges legyen a városod. A CS2-ben, hogy csak ilyen 8.-9. szint körül lehet ezt elérni, hát ez sokszor idegölő tudott lenni. Itt viszont mindjárt ezzel meg is leszünk. Nem is értem, miért nem pörgettem jobban a játékot. Csak elfelejtettem.
viszont mindjárt át is billenünk, alig 10 perc játék után a nyereséges kategóriába, és még ilyen kis sötétke a városunk, de hold mindjárt elvonul, a nap pedig mindjárt felkel. Ide viszont ezt ne felejtsem el, még ezt behúzni, és itt is vagyunk, itt az új nap. És nyilvánvalóan, hogy egyre több és egyre nagyobb házak fognak épülni, majd egyre világosabbak lesznek az éjszakák. Mindjárt elérjük a következő szintet is, és ilyenkor már bátorkodom megtörni az eddig felépített rendszert. Nem tudom, nekem ez a kockás építkezés, ez egy ilyen biztonságot tud nyújtani, különösen az első időkben. Ezt nem teljesen így bocsájtanám rá, hanem lehetőleg tartsuk meg azért itt a 90 fokot. És most már a pénzünk is nagyon szépen kezdett el alakulni. Különböző változatokat lehet itt kipróbálni, majd nyilván eltakarítom a távvezetéket is egy idő után. Most még ez nem annyira fontos. Ide ki lehet alakítani a kammersáloknak egy ilyen kis öblöcskét. Ha valamivel probléma szokott lenni nekem a CS1-ben az, hogy a kammersálok eléggé rondák, és hogy hogyan lehet ezeket úgy elhelyezni, hogy ne legyen túlságosan sok, ugyanakkor ki tudja elégíteni az igényeket is. Tehát ez majd még egy érdekes kérdés lesz, hogy ezzel hogyan lehet sáfárkodni. Közben viszont elértük az első szintet, a Little Hamletet, ami azt jelenti, hogy akkor innentől kezdve már a szemétre is kell gondolnunk, illetve az egészségügyre és az oktatásra is. Majd nyilván kiválasztom az elég sokfajta iskolából a legolcsóbban elérhetőt, de akkor először szemeteljünk egyet. Én választanám az alap Landfield. Ja, és közben meg itt elfogyott az energia. Igen, nem akkora a városunk. Jó, megpróbálom ide letenni, hogy legyen elegendő nafta. Ez vicces, hogy ahhoz képest, hogy az ipar döglődött, még ahhoz képest is kaptunk pénzt. Igen, az Automatic Bulldoze mód az meg végzi is a dolgát, szerencsére. Ezt lehet, hogy még távolabb kéne rakni, és még nem tudok terjeszkedni, hanem az majd csak egy következő lépés lesz. Akkor megpróbáljuk ezt úgy, hogy igazából maradjunk ennél a Recycling Centernél. És ezt is megpróbálom ilyen jó messzire rakni, hogy ne kavarjon be a gyáraknak. Innentől kezdve vonulhatnak kifele a kukásautók, és jöhetnek még gyárak. Majd nyilván úgy is ki fog alakulni, hogy hogyan lehet ezzel építkezni. Hát az is igaz, hogy sokkal kevesebb lehetőség van benne, mint a City Skylines 2-be, de ugyanakkor azt is el lehet mondani, hogy vannak dolgok, amik meg ebben jobban működnek, mint a CS2-be. Például ilyen szerintem a víztorony is, amit én nagyon szeretek, és a CS2-be elég drága megépíteni, tehát csak nagyobb városoknak ajánlható. Meg ilyen az is, hogy már rögtön az elején kapunk egy hotelt, a CS2-ben valahogyan Istennek nem bírom ezt előidézni, hogy legyen több hotelem. Ide még jöhet commercial, és akkor öles léptekkel elindulunk a következő szint felé, bár iskola az mindenképpen kellene. Akkor ide épülhetnek a különböző rezidentálok. Próbálom úgy építeni a commercialokat, hogy ne nagyon egy tömbben legyenek, és akkor építsünk iskolát. Iskola, több fajta van, ez a Large Elementary School ez nem, ez a Community School ez akár jó is lehetne, de úgy látom, hogy úgy nagyjából mindegyiknek azonos a fenntartási költsége.
úgyhogy akkor maradunk tisztelettel mondjuk ennél. Ide pont be is passzintható. Na most nem túl sok pénzünk marad, de szerintem ezt meg fogjuk majd oldani. Ja igen, és hát a Snowfallnak egy sajátossága, hogy majd gondolnunk kell arra is, hogy a havat valahogyan eltakarítsuk. A hó eltakarítása pedig majd ezzel a Snow Dump-al fog történni, amint lesz majd rá elegendő pénzünk. Ugye a havas, jeges utak azok lassítják az autókat. Itt nincsen olyan a Snowfallban, meg egyáltalán a City Skylines egyben sem, hogy baleset lenne, viszont az, hogyha lassul a forgalom, az bőven elég nekünk. Pörgessük is, most be fognak jönni ezek a pénzek, és én nagyon szeretem az ilyen típusú városoknak a hangulatát, közben pedig lassan majd lehet ezeket is följebb javítani. Mehet tovább a terjeszkedés, még egyelőre maradnék a megszokott gridnél, aztán majd ez úgyis meg fog változni, és akkor tisztelt hölgyeim és uraim, kedves barátaim, merjünk nagyokat álmodni, és ide jöjjenek a kereskedelmi negyedek. Már itt is egy picit sűrűnek gondolom ezt lehet, hogy majd valahova átteszem, különösen, hogy majd arra is kell gondolni, hogy a többi dolog is elférjen. A CS2 által persze el lettünk kényelmesítve, mert ugye itt arról szól a dolog, hogy mindenhova meg kell építeni a különböző víz és áram ellátottságot is, ami adott esetben problémás lehet, hogyha az ember elfelejti. De lehet, hogy majd csinálni kell még egy ilyen újrafeldolgozót? Vagy csak azért nem megy ki, mert hogy lelassult a havazás miatt. I see. Én tenger. Mondtam, hogy el lettünk kényelmesítve, el vagyok picsulva, hogy elfelejtem, hogy ezt mindenhova meg kell építeni. Na, csináljál valamit, még nem leszünk jóban. Aha. Hát akkor most jön a kölcsönfelvétele. Muszáj lesz, mert nem elegendő az energia. Be is kaptuk a jóságot, hogy most pénzhiány keletkezett, és még mindig nem elegendő. Hé, hát ezt így ne. Mennyi kell a következő szinthez? Jó, most először gyűjtsétek be a különböző szemetet mindenhonnét. És akkor most jön egy Snow Dump. Ennek a fenntartása nem olyan nagyon sok, és igazából ez ide is kerülhet. Kimennek a kis hókotrók, és eltakarítják szépen az útból a havat. Az útról a havat. Így, ahogyan szépen mennek, szépen végig érnek, és akkor mindjárt minden hó, illetve jégmentes lesz. Egyébként van egy olyan érzésem, hogy miután ugye a CS2-ben vannak autóbalesetek, ezért előbb-utóbb tuti, hogy be fognak játszani valami hasonló kiegészítőt, mint a Snowfall, vagy legalábbis beteszik frissítésként azt szerintem, hogy igenis kelljen azzal törődni a téli időszakban, hogy hókotrók is legyenek. De semmi nem lenne, és csak 4, az nagyon kevés, itt így ez így jó. 24-en már betegek, úgyhogy nem ártana, majd egy klinika is, de az majd még szerintem egy következő
lépés lesz, mindjárt elérjük a következő szintet, akkor kapunk pénzt, és akkor beszélhetünk arról, hogy klinikát építsek Venus City-ben. Itt a Worthy Village, kaptunk 20 000 pénzt, vagy talán még többet is, nem, azt hiszem, hogy 20 000-et, és akkor jöhet egy klinika, mondjuk ide a másik oldalra. Egyelőre elkezd egy csökkenő tendenciát mutatni a bevételünk, de ez inkább csak arra késztet engem, hogy terjeszkedjek még. Például rögtön ide a kammersálokkal. Érdekesen épültek meg ezek a zónák. Most már újra növekszik a dolog. Csak ugye most már rendőrséget és tűzoltóságot is lehetne építeni, és általában a tűzoltóság az nagyon hamar szokott kelleni. Megnézzük, hogy állunk ezzel a kölcsön visszafizetéssel. Még 14 000 van vissza a kölcsönből, és időlegesen áramkimaradások tapasztalhatóak itt, úgyhogy akkor valószínű, hogy nem fogjuk megúszni, hogy itt meg ne jelenjenek a szélturbinák. Meg így sem elég egyébként, de azért már jobb a helyzet, mint volt. Azt mondja, hogy ezt visszafizetjük, ezt meg fölvesszük. Sokkal kevesebb lesz a kamatteher, bár hosszabban fogjuk így visszafizetni a kölcsönt, viszont ezáltal sokkal nagyobb pénzt is kaptunk, úgyhogy akkor ez nekünk egy biztonság egy ideig. Közben már amúgy is kelleni fog a tűzoltóság. Jó van, szerintem én ezt kivilágosítom. Azért ez így mégiscsak jobban néz ki, és én is jobban tudok építkezni. De ha majd nagyobb lesz a város, akkor már bátran lehet hagyni éjszaka is. Oké. Itt a tűzoltóság, rendőrségről meg majd később gondoskodok, bár úgy látom, hogy mintha azzal lenne a nagyobb probléma. Jó van, akkor kaptok egy rendőrséget is. Mind a kettőnek 480 a fenntartási költsége, viszont vannak más alternatívák. Igen, van ez a Mountain Police Station, meg van ez a kis box. Hát mit fog tudni tenni ez a kis box? Egyáltalán ez az, ami a Railroads of Japan kiegészítővel jelent meg, de ez gyakorlatilag ilyen semmire nem való kategória, úgyhogy akkor ezt inkább szerintem hagyjuk is. Mondjuk maradhat, de nekünk ez fog kelleni. Van ez a Mountain Police Station, és akkor ez is jöhet. Közben már lehet majd különböző unique buildingeket építeni, és ezeket a unique buildingeket fogjuk majd későbbiekben fölhúzni. A Snowfall kiegészítőben nagyon sok olyan unique building van, amit csak téli városban lehet megépíteni, a téli sportpályától kezdve a nagyméretű szökőkútig. Most viszont az első dolog az lenne, hogy tudjuk le valahogyan az adósságunkat, illetve menjen megint pozitívba a pénz. Elkezdem kibővíteni, egyben itt le is építeni ezt a commercial részt, mert nekem annyira nem tetszik. Jobb lesz, hogyha inkább így elszórva fognak megjelenni a különböző kereskedelmi épületek, ugye itt nincsenek mixed rezidentálok, amit viszont a CS2-ben úgy tűnik, hogy nagyon-nagyon nyomatnak a különböző vegyesházas építkezést. Nézzünk valami más musicot, mondjuk az Alpine Tunes-t. Csak reklámmal kezdődik. Úgy látom, hogy az industriára is elég jelentős igény lenne.
meg megint kifogyott a szélturbina, most már lehet, hogy elgondolkodok azon, hogy inkább valami nagyobb volumenű dolgot kéne itt építeni, meg azon is, hogy egyrésztől ezt itt ki lehet bővíteni, picit gyorsabban menjenek, már lehet is látni, hogy mennyivel gyorsabban elindultak dolgozni az emberkék. Másrésztről pedig ez rettenet rondán néz ki. Ezt csináljuk meg normálisan. Még akkor is, hogyha sokba fog kerülni. Na jó, annyira nem is vészes. És akkor innentől kezdve lehet azon gondolkozni, hogy akkor elkezdjük kialakítani realisztikusabban a várost, ami azt jelenti, hogy akkor a főutaknak megfelelően, ugye most ezt kell tekintenünk a főútnak, tehát a főúttal párhuzamosan, vagy nagyjából párhuzamosan kezdjük el az utakat meghúzkodni. Csak akkor ki kell lőnöm az egyenest. Így is van. Ugye ez is inkább egy ilyen collateral roadként funkcionálna, úgyhogy ezt itt be is lehet zárni, és akkor majd így fogjuk tudni ezt működtetni. Ide lehet, hogy majd egy park fog kerülni, ezt majd még végig gondolom. Jöhet tovább a dolog, ugye azonos görbületet alkalmazok, itt már ugye párhuzamos a dolog, és akkor itt kéne úgy rábocsájtani, hogy az azonos módon görbüljön. És így tovább, és egyébként most jutott eszembe, hogy ez nem is kell, hogy ennyire merőlegesen menjen, hanem ide is be lehet tenni egy kicsi kanyart, mondjuk így, és akkor mindjárt jobban emlékeztet egy realisztikusabb városképre. Csökkenő tendenciát mutat a pénzünk, megint, még azért eléggé sokat vissza kell fizetni a banknak. Erre az Alpine Tunes rádióra, ami a legfrissebb kiegészítővel jött be, azt tudom mondani, hogy kellemes, de nem kiemelkedő. Majd megmutatom a kedvenc rádióállomásomat is. Mondjuk több kedvenc van, de azért van olyan, ami egy kicsit jobban kedvenc, mint mások. Ha elérjük az 1300 lakost, az újabb mérföldkövet fog jelenteni, és akkor lehet majd arra gondolkodni, hogy egy nagyobb volumenű erőművet fölhúzzunk. Ide még jöhet a gyárnegyedből, és igen, hát ezt a coal power plantet kéne majd fölhúzni, akármennyire is nem tetszik ez. Nekem nem igazán tetszik, mert szennyező, de most nem nagyon tudok vele mit csinálni. Mindjárt itt lesz a tűzoltóautó is, remélhetőleg. Majd ide úgyis be kell építeni egy lehajtót is. Sikerült elérni. Most már a parkterületektől kezdve a különböző gyáripari létesítményekig, stadion és így tovább rengeteg minden dolgot lehet építeni. Ez tulajdonképpen egy nagyobb mérföldkő, mint a többi. És meg elkezdett égni az erdő. Akkor egy ilyen coal power plant, ez már mindenképpen kijárt. Innentől kezdve nem lesz problémánk az energiával, egy jó ideig lehet terjeszkedni. És ezt tegyük is meg, hogy legyen adóbevételünk. És fanfáros zene. És most már parkot is lehet építeni. Vannak ezek a különböző snowfallos parkok.
téli típusú városban elsősorban ezeket szoktam építeni, tehát a Hóember Parktól kezdve, ez a kedvencem, amit az előbb megépítettem, a Jégszobor Park, akkor van ez a Sledding Hill, vagyis ez a csúszda, akkor curlingezni lehet, korcsolyázni, síelni, illetve van még a nagyobb síelős park is, illetve ez a Fire Pit Park, ez is, amit elég sokszor megszoktam építeni. Folytatódhat az útnak az óvatos kibővítése, illetve itt is. Ezt a kis maradékot el kell innét takarítani. Építsünk egy parkterületet. Hát igazából azt nézem, hogy akár mondjuk ez ide is jó lehetne. Ide egy ilyen kisebb fajta parkot, azt be lehetne tolni. Vagy akár ide? Ez egy jó kérdés, hogy hova akarjam. Mind a kettő jónak néz ki. Itt talán több embert érintene, de ide másfajta parkot is lehet. Akkor szerintem ide beépítek egy ilyen parkosabbat, és akkor ha már úgyis égi testekről nevezünk el itt mindent, akkor legyen ez a Pluto Park. A Pluto amúgy is a legkisebb és a legmesszebb található bolygó a naprendszerben. 2 kijáratot csinálok neki. Ez egyébként egy ilyen kis faék egyszerűségű park lesz, tehát nem fogjuk ezt túl tolni. Ide az autópálya mellé, nem autópálya ez, hanem főút, de ki tudja, hogy majd egyszer nem lesz belőle autópálya. Ide ezt le lehet rakni. Közben csak figyeljünk arra, hogy az áramellátottság az megfelelő legyen. Szokásos tájékoztató, egy parkkafé, meg lehet egy mosdót is oda tenni. Így ezzel indítunk. Aztán nem kizárt az, hogy egyébként a későbbiekben majd ezt kiterjesztem. Most egyelőre ezzel indítottuk el ezt a dolgot, és a parkterülettel együtt a gyáripari létesítményeket is ki lehet jelölni, és hát nem lehet azt mondani, hogy ne lenne bőven erőforrás, itt már sikerült is pont ráépítkezni a farm területre, de ez nem probléma, mert itt még viszont van farm terület, ráadásul a modok segítségével én azért még tudok kijelölni. Különböző farm terület, ugye akkor az erdőt meg amúgy is könnyű telepíteni, illetve itt rengeteg sok szén található, amit majd szintén érdemes lesz kiaknázni. Az más kérdés, hogy nagyon szerencsétlen helyen van ez, mert hogy itt elég nehéz lesz majd építkezni. Ezt a pókhálót meg fogom szüntetni előbb-utóbb, de most még jó lesz ez így is. Szerencsére arra már nem kell gondolni, hogy nincsen elég áram. Mint ahogyan tudjuk, ha áram van, minden van. Így, és akkor ez lehet rögtön egy ilyen vegyes zóna. Közben egyébként már az utak is elérhetők, már úgy értem, hogy ezek a kis gyalogutak. Legyen egy kicsit hangsúlyosabb az a parki rész, és lehet elkezdeni a többi utat is normálisan megcsinálni, valamint terjeszkedni. A következő mérföldkő az 2400-nál lesz. Az még nem most lesz. Tök nyugis ez az alpesi zene. Jut eszembe, temetőt még nem lehet építeni? Jó, még nem kell. Majd csak 2400 lakosnál. Viszont hotelt azt már lehetne. Ez egy érdekes dolog, soha ennyire korán még nem építettem hotelt, és viszont eléggé drága, az látszik, úgyhogy arra most még biztos, hogy nem lesz anyagi tehetőségünk. Kicsit megmutatom közelebbről és a fejlődő települést, különösen
ezt a Mountain Police Station-t, ami ugye a legújabb kiegészítővel jött be a képbe. Szerintem, hogyha lejár ez a kölcsön, csak még nagyon nem ott vagyunk, hogy lejárjon, akkor fölveszek egy újabbat, és akkor ide el tudunk majd kezdeni farmokat építeni. Csak ahhoz egy jobb infrastruktúra is kell. Ez így mehet keresztül rajta, viszont akkor kijelölöm mindenképpen a helyét neki. Én egyébként jobban szeretem ezt a felhős megoldást, de ezt szerintem már mondtam a CS2 tartalmakban is. Ez egy szép nagy farmos területnek ígérkezik. Mennyien használják ezt a parkot? 200 ember már betalált a parkba, egyelőre veszteségesek vagyunk, ami nem annyira jó, de ami késik nem múlik. Ja, és itt találhatjátok a különböző téli parklátványosságokat. Ide például letesszünk egy ilyen jó kis Snowman parkot. Egyébként kíváncsi lennék arra, hogy te vajon építettél-e már téli várost, vagy inkább mindig a nyári típusúakat részesítetted előnyben? Kérlek, hogy írd meg kommentben. Nagyon ajánlgatja ezt a hotelt, de én most nem akarok még hotelt építeni. Még egyelőre örülök, hogy úgy, ahogy rendben van a költségvetés. Egyre kevesebb igény van már industriára. Itt csak megszakadt az áramellátás. Időlegesen mindenkit elöntött a fekália. De mindjárt megoldják. Most már akkor használnám ezeket az utakat is, ha már lehet. Viszont a kicsi utaknál még változatlanul így építkeznék, mert ez így egyszerűbb, illetve olcsóbb. Főként azért, mert olcsóbb. Igen, kéne nekünk egy középiskola, mert már 200-an akarnának középiskolába menni. Nincsen valami olcsóbb alternatíva. Mindegyik 24 000-be kerül, és 560-as a fenntartása. Inkább az utóbbi a probléma, hogy 560-as a fenntartása. Következő lesz akkor, egy ügyes pénzügyi művelettel elérjük, hogy több legyen a pénzünk. Ezt fölveszem, ezt visszafizetem, ezt fölveszem, ezt visszafizetem, és már is akkor így 20 000-rel több a pénzünk. Ez a legnagyobb, de nekem ez az, ami a leginkább tetszik egyébként. Jöhet akár ide az általános iskola mellé is, vagy azt is mondhatjuk, hogy mondjuk így itt. Mindenki boldog és elégedett. Ja, már rá is építettem a farmos területre. Ó, de nagyon okos vagyok. De akkor máshogy fogunk erről gondolkodni. Ide fogom letenni. Ők nagyon nem örülnek, ők örülnek, de aztán végül mindenki örül neki. Csak maga az iskola nem. Aki ezáltal nem jutott áramhoz. Fú, ez így nagyon ronda. Mindegy, majd erre kitalálok valamit. Meg egy kicsit itt be lehet fásítani. Vagy akár lehet ilyen szépséget is húzni. Ugyan téli városról van szó, tehát ez az életben nem lesz itt nekünk virágos, de attól függetlenül ilyen sövényes módon elmegy a dolog. Különböző utak egyre érdekesebben fognak itt alakulni, és meg igen messze vagyunk a következő szinttől, ami a 2400-as.
lakosságot fogja jelenteni. Ja, ide is lehetne valami kis díszítést rakni. Ilyen szépen körbe. Most látom, hogy a szerencsétlen víztorony nem feltétlenül középen van. Na gyere csak arrébb. Benyomjuk az altot, és akkor így move it móddal lehet ezügyben valamit tenni. Úgy nagyjából. Ez sem teljesen középen van, de mondjuk a célnak megfelel. És itt már bele is ütközünk a hegyekbe. Hú, de meredek lenne. Úgyhogy akkor idáig tudjuk ezt építeni, és utána már majd errefele kell terjeszkedni. Azért van hely, amerre fele lehet terjeszkedni, de meg kell gondolni, hogy mit, merre és meddig. Ezt rendszeresen el fogom felejteni egyébként, meg szerintem ezzel más is így van, hogy az, hogy valahova vízvezetéket építsen, hát az, ami sokszor a legutoljára jut eszébe. Mi a helyzet a szeméttel, mert minthogyha szemét problémákat jelzett volna, ja igen, hát persze, mert 24 000 tudunk földolgozni, és 40 000 termelünk. Akkor lehet, hogy elkerülhetetlen lesz egy szeméttelepnek az építése, illetve létrehozása. Terjeszkedjünk első körben erre, és akkor ide be lehet rakni ezt a büdösítőt, ami muszáj lesz sajnos, mert máskülönben nem lesz elegendő a kapacitás. Ezt itt ledózerolom. És nézhetünk még egyéb fejlesztéseket a Pluto Parkban is. Mi az, amit tudunk még ide rakni? Mondjuk egy ilyen parkplazát. Ez jöhet. És szerintem ez úgyis nagyobb lesz annál, mint hogy itt elférjen. Viszont ide semmit nem akartam tenni, úgyhogy ezért ez így jobb volt itt. Kicsi befásítás. El is értük a második szintet, amely második szinttel elsősorban én különböző kikötői létesítményeket lehetne építeni, de ezeket nyilván máshol is föl lehet használni. És már most látszik, hogy nekünk itt terjeszkedni kell. Mondjuk így első körben egy ekkora területet próbáljunk meg kisajátítani ennek a parknak. Tudok én úgy építkezni, hogy látom a kontúrvonalakat, úgy nagyjából azért látszanak. És ezért jó, mert innentől kezdve már könnyebben ki fog alakulni a forma. Ide jöhet egy Parkside Gate, bár nem mondom, hogy fölvet minket a pénz. Az a legkevésbé sem. Megoldjuk valamivel elegánsabb módon ezt a pókhálós problémát. És akkor jöhet ide egy felüljáró. Ugye nyilván azért nem küldhetem le itt a delikvenseket, mert mindenképpen szükség lesz arra, hogy valahogyan ezt itt áthidaljuk. Gondoljuk akkor ezt meg, hogy hogyan lehetséges. Tehát itt egy ilyen híddal ezt normálisan meg lehet oldani.
És akkor a másik út, a régebbi út pedig be tud itt csatlakozni. És akkor ennyi. Innentől kezdve itt is bőven lehet majd terjeszkedni. Lehet, hogy ekkora nem is kell a Pluto Parknak. Ez majd ki fog derülni. Szerint ezt a sakkparkot ide már lehet lerakni. És akkor ezzel is bővebb már a parknak a kínálata, illetve a fák megjöhetnek. Hát ez a Blooming Jacquard, ez nem túl sokat mutat. Úgyhogy akkor maradjunk a hagyományos fenyőfánál. Ide azt mondtuk, hogy majd a farm fog kerülni, de az is 15 000, és annyi pénzem van jelenleg összesen. Akkor ez azt jelenti, hogy még terjeszkedjünk erre. Illetve lassan már majd erre is ki lehet nézegetni, de most még itt jók leszünk így is. De két üzlet milyen kis cukin épült föl ide egymás mellé. Nézzük még hol lenne igény parkra. Akár egy ilyen jó kis sledding hírre. Berakom én ezt ide. Lehet csúszdázni. Hoppá! Megy a hóka-móka. Ide még jöhet, szerintem. Némi kereskedelmi létesítmény. Gyakorlatilag most az alapvető dolgokat mind megépítettük. Itt már közben lennének egyedi épületek is. Stadiontól kezdve minden is, csak hát még ez idő mire. Ez ki fog majd alakulni. Az egészen biztos. De az alapokat úgy gondolom, hogy már leraktam, és most már egyre gyorsabban lehet szerencsére terjeszkedni. 2000 közelében van már a profit, aminek nagyon örülök. Ide még be lehet építeni egy kis utat, hogy ne nézzen ki ezen a szerencsétlenül. Talán még ide is beférne valami. Igen, úgy nagyjából. A hókotrók egyébként elég jól végzik a dolgukat, mert nem láttam nagyobb méretű problémát ezzel kapcsolatosan. Tehát mindenhol, na jó, ezt itt leszámítva, de egyébként mindenhol jégmentes az út. Itt valószínűleg, hogy nem tud oda menni megfelelően. És akkor eljött annak az ideje, hogy majd ide egy kapcsolatot építsek, de ezt már csak akkor, hogyha 2400-as lakosságszámot elértük. Viszont mindjárt az is el fog jönni. Valami miatt egyébként ezeket a földutakat nem szeretik, de idővel majd ezeket úgyis lecserélem, egy idő után meg már nem is fogok ilyeneket építeni. Itt van ez a 4-lane road, ezt egyébként szeretem, mert kicsi helyen is elfér, és nagy kapacitású. Konkrétan sugárút kapacitással rendelkezik. Oda nem kellett volna. Elég csak picike. Aztán, ha ez túl nagy lenne, túlságosan széles lenne, akkor még mindig le lehet majd cserélni. Hoppá, ma megint kapacitás problémák vannak. Igen, mert 77-et termelünk,
és 77-et, de esetenként még többet is fogyasztunk. Nem baj, akkor mind a két helyre teszünk le. Most már ez nem gond. Meg amúgy is előbb-utóbb majd a szénerőművet, azt meg akarom szüntetni, nem büdösítsen itt nekem. Nem áll ilyen csálén. Nincs is igény már rezidentára. Most újra az ipar az, amit föl lehet pörgetni. Szerintem akkor most már el lehet kezdeni a farmban gondolkodni. Kent Farmland. Ezt mindjárt át fogom nevezni. Illetve kell nekem ide még az áram. Ja, most már meg tudom mutatni ezt a speciális vezetéket, ami moddolt, viszont azért baromi jó, mert hogy nagyon vékony, tehát sokkal kevésbé zavaró hatású. Ennek megfelelően sokkal kevésbé lehet észrevenni is, tehát ilyen problémák is lehetnek ezzel kapcsolatosan. A téli farmok azok speciálisak abból a szempontból, hogy itt nem nagyon lesz az jellemző, hogy a -20 fokban kint termesszük a növényeket. Tehát ennek megfelelően csak az állatok azok, amelyek majd kint lesznek. Ez egy ilyen sajátossága a téli típusú városoknak, hogy itt bizony üvegházak vannak. Egyebekben minden úgy működik, mint akármelyik másik játékban. És én egyébként szeretek itt is különleges gyalogutakat építeni. Például mondjuk a farmhoz a Natural Reserve-nek, ami ugye a Parklife kiegészítővel jelent meg, a gyalogútjai szerintem eléggé jól illeszkednek. Amúgy egyébként még az állatkerti utak is. És akkor ezzel így föl lehet osztani megfelelően ezt a zónát, a többit meg majd nyilván be tudjuk építeni a későbbiekben. De most úgy láttam, hogy egyes szinten még ezek építhetőek, illetve silók, ami nem 2 fillér, de egyet muszáj belőle azért lerakni. Itt vannak a kis barikák. Na, ők nem fáznak, mert bundájuk van, de ugye lehet különböző állatokat is elővarázsolni. A farmok viszont ilyen zárt rendszeresek lesznek itt. Mindjárt elérjük a 2400 lakost, ami egy újabb szintlépést fog jelenteni. És direkt megfigyelem, hogy mennyi pénzt fogunk ezzel kapni. Most voltunk 20 000-nél, 56 000, tehát akkor 35 000 pénzt kaptunk. És itt már nagyon sok mindent lehet. Villamos, buszt. Trollibuszt azt még nem. A trollibuszt majd csak 4400 lakosnál. Akkor én meg fogom várni ezt a 4400 lakost, mert nekem most feltett szándékom, hogy ebben a városban majd a trollibuszok fognak jelentős szerephez jutni. Akkor még nem is építek busz, de szerintem egy ideig még el leszünk buszok nélkül. A City Skylines 1-nek egy nagy előnye
a City Skylines 2-vel szemben, hogy rengeteg DLC jelent meg már hozzá, és ebből nagyon sok a Content Creator Pack, amit én most meg szeretnék mutatni, az a Hearts of Korea épületei. Ez 2022 végén jelent meg, és igazából ezek low density rezidentálok közé fognak tartozni, annak ellenére, hogy inkább a medium rezidentál méretet fogják jelenteni, viszont arra gondoltam, hogy ezzel izgalmas kreációkat lehet készíteni, itt is található a Hearts of Korea, úgyhogy én most gyorsan le is teszek egy pár épületet. Így mondjuk kezdésnek egy 4 darabot, és akkor utána majd még mutatom, hogy miket lehet vele még csinálni. Alapvetően persze van kerületi stílus is, amivel ezt meg lehet oldani, viszont úgy nem igazán fognak jól kinézni ezek a házak, ez a tapasztalatom, tehát mindenképpen érdemes inkább a Plop the Grovable mód segítségével ezeket lerakni. Itt található egy kis dekoratív parkoló, ez is jöhet közé, illetve majd mindjárt még az utat is meg fogom csinálni. Úgy nagyjából így lehet erről gondolkodni, és most az lenne a cél, hogy minél előbb érjük el a 4400-as lakosszámot, annak érdekében, hogy trollibusz járhasson. Itt elnevezem a kerületet, tulajdonképpen ez az egész egy nagy kerület lesz, és akkor ennek a neve legyen, mivel úgyis bolygókról beszélünk a Vénusz kapcsán, úgyhogy akkor legyen ez a Planet Field. Itt már jelzi nekem a játék, hogy meg kéne oldani valahogyan a fűtés problémáját is. A téli térképnek ez egy sajátossága, hogy meg kell oldani a fűtés problémáját. Nem tudom egyébként, hogy miért Fahrenheiten van a hőmérséklet, mindjárt átállítom Celsiusra, mert azért azzal csak jobban tudunk azonosulni. Szóval a téli térképnek egy sajátossága, hogy ezt meg kell valahogy oldani. Nem mondanám azt, hogy feltétlenül kell, viszont jó, hogyha megoldjuk. Úgyhogy várok még egy picit, hogy fölpörögjön a pénz. Addig még építek pár koreai épületet ide, és akkor beszélhetünk arról, hogy lehet majd tovább építkezni. Igazából ide nem is kell avenue, de jó lenne egy nagy kapacitású út, úgyhogy akkor maradunk ennél a 2x2 sávos útnál. Ez teljesen jó lesz ide. És kellene nekem most már valami pörgősebb zene, mondjuk ez a 80-as évek filmzenéje, ez teljesen jó lesz. Ezeket akár itt sorba is le lehet rakni, de mutatok majd egy izgalmasabb elrendezést is. Egyelőre jó lesz ez így. Ezek rögtön úgy fognak megépülni, hogyha be van nyomva az a funkció a Plop the Grovable-nél, és ezt ajánlott benyomni, hogy Make Historical-lel, vagyis nem lehet őket lerombolni. Ennek viszont az a hátránya, hogy az automatikus bulldozer mód az nem feltétlenül fog működni, sőt, egyáltalán nem fog működni. Hogyha valami miatt lerobban az épület, akkor nem fogjuk tudni az automatikus bulldozer móddal eltávolítani, csak olyan módon, hogyha manuálisan leromboljuk azt. Ez nekem nem annyira tetszik, de hát ezt a menet közbeni újratervezést nálam már megszokhattátok, úgyhogy ide építsünk valami jobbat, ami izgalmasabb egy kicsit. Sokfajta épület közül lehet választani egyébként. Itt volt egy nagyon formás épület, amit előzőleg már kikísérleteztem. Ez volt az az épület. Sikerült megtalálni, szóval ezt simán lehet ilyen láncba is fűzni, és akkor konkrétan
egy lakóparkot lehet a segítségével létrehozni. Majd ezt még mindjárt beigazítom. Itt a Move It mód azért nagyon nagy segítséget fog jelenteni. Picit összébb is kell húzni. Ugye a Move It móddal úgy tudtok kicsit mozogni, aki nem tudná esetleg, hogy benyomjátok az Altot, és akkor úgy lehet csak picit mozgatni az épületet, illetve a jobb egérgomb megnyomásával lehet nagyobb mozgást elérni. Szerintem ide ez a záró épület már nem is fog kelleni. Ide kéne még beépíteni valamit, ez olyan kis szerencsétlen formájú. Ebben az esetben szoktam azt csinálni, hogy akkor megoldjuk ezt az egészet a sövénnyel, mert akkor nem fog látszani, hogy ennyire szerencsétlen formájú. Tökéletes lesz nekünk. Ez a virágsor, és még 2 jó megtermett fenyőfa, azt meg is vagyunk. Ez például egy lehetséges elrendezés. Most viszont azt látom, hogy inkább üzletekre van szükség, úgyhogy akkor építsünk üzleteket. Ezekből is többféle áll rendelkezésre, úgyhogy ezekből is le lehet rakni. Például ugye itt van ez a University City Content Creator Pack, egyébként ez az egyetlen egy, amit nem lehet stílusként belőni, ezt még mindmáig elfelejtették a játékkészítők, illetve itt van az Art Deco, ez a 2, amit nem lehet. Tehát ez a 2, amit nem lehet stílusként belőni, a University City Content Creator, illetve az Art Deco Content Creator Pack, ezek beépülnek a többi épület közé, az afrikai miniatűrt az be lehet lőni stílusként, önállóan, de mivel egy téli városhoz nem igazán illene az afrikai stílus, ezért akkor én arra gondoltam, hogy inkább építsük meg ezeket a Shopping Malls Content Creator Pack épületeket, mondjuk 2-t lerakok, a többi pedig mehet hagyományosan, és azt látom, hogy viszont nagyon nagy igény van arra, hogy gyárak legyenek. A gyáraknál is lehet újítani, egyik utolsó Content Creator Packje volt 2023-ban, a City Skylines 2 megjelenése után. Azért mondom, hogy egyik utolsó, mert ugye 2024-ben még megjelent egy Content Creator Pack a City Skylines 1-hez, ami azért volt, ezt tudjuk nagyon jól, mert hogy a CS2 még mindig nem elérhető konzolra, és akkor így próbálták a konzolosokat is egy kicsit arra bíztatni, hogy ne hagyják még el a City Skylines-t. Szóval van itt egy ilyen, a 2023-as Content Creator Pack közül, hogy Industrial Evolution, ezt most belőjük. Most gyakorlatilag az egész gyárnegyed az le fog rombolódni azért, hogy utána újjáépülhessen, és ilyen századforduló korabeli gyárak fognak majd megjelenni az eddigiek helyén. Az Industrial Evolutionnek az a lényege, hogy 3 különböző korszakból fogja felvonultatni a különböző gyárépületeket, alapvetően hiánypótló tartalomról van szó, hiszen eddig a pontig egyetlen egyfajta gyárnegyed típus lehetett építeni, leszámítva természetesen az Industries kiegészítővel jövő gyárakat, szóval úgy pontos, hogy zónázott gyárépületekből egyetlen egyfajta típus lehetett építeni, egészen az Industries Evolution megjelenéséig. No de, az Industries Evolutionnek a megjelenése az ugye azt hozta magával, hogy ez 3 különböző korszakból, századforduló, 20. század és modern típusú gyárnegyedeket fog eredményezni nekünk.
Öröm az örömben, hogy ahogyan ezek fejlődnek, úgy fognak megváltozni, tehát hogyha te azt akarod, hogy örökre ezek a barna színű gyárak maradjanak, akkor csak nyomd be a historical buildinget, és akkor ebben az esetben, hogyha felfejlődik második, illetve harmadik szintre, akkor sem fog megváltozni. Egyebekben viszont teljesen át fog alakulni a gyárnegyed. A vizet még megoldom, és akkor nézzük a fűtést is. A fűtés az úgy fog működni, hogy kell építeni, vagy egy ilyen fűtőállomást, vagy egy geotermikus fűtőberendezést. Tulajdonképpen ezek nem erőművek, de hasonlóan fognak működni, van egy meghatározott kapacitásuk, és akkor abból lehet gazdálkodni. Nagyon fontos az, hogy a különböző fűtőállomásukat, miután ezek a vízvezetékhez fognak kapcsolódni, véletlenül se szennyezett területre tegyétek le, tehát olyan helyre mindenképpen, ahol nem várhatunk nagyobb vízszennyezettséget, mert hogy ugye így össze kell kapcsolni a fűtőberendezést a vízvezetékkel, és ha ott valami miatt szennyeződés kerül bele, akkor az ugyanazt fogja eredményezni, mint hogyha te a vizet szennyezted volna el. Nagyon egyszerűen fogalmazva tömeges halálozást. Nem kötelező megcsinálni a különböző házaknak a melegvízzel, illetve a fűtéssel való ellátottságát, de ajánlott, mert hogy értéknövelő hatású. Így első körben akkor a városnak a nagyobb részének megoldom a fűtéssel való ellátottságát, és ebből a 120 megawattból, ami rendelkezésre áll, és ráadásul ehhez majd olaj is fog kelleni, 39-et használok föl. De az olajat azt mindjárt betöltik, hát nyilván ugye ezt külföldről fogjuk hozni, közben meg már temető is kell, a temetőt szerintem ide a Pluto Park szélére nyugodtan le lehet rakni. Igen, ezt teljesen el is felejtettem, hogy ezen a szinten már a temető is megjelenik, és akkor majd itt lehet a Pluto Parkot kiterjeszteni. Ez úgy fog működni, hogy mondjuk ide behúzzuk az utat, és ide még jöhet egy oldalbejárat. Ez a pici, csak ehhez még ki kell terjeszteni magát a parkot is. Eredetileg azt mondtam, hogy nem lesz akkora a park, hogy ez érdemes legyen, de most már látom, hogy el fog ez itt bőven férni. Kis zöld sziget a város közepén. Jelen pillanatban második szinten van a Pluto Park, 420-as szórakoztatási szintet kell elérni, ami azt jelenti, hogy még lehet nekünk építkezni. Ide is jöhet egy ilyen infós dolog, majd kerítéssel le is fogom védeni az egészet, illetve még egy kávézó, meg jöhet még egy mosdó is, ezek nem kerülnek sokba. És akkor már itt is megoldom a fűtést. Sokan egyébként ezért nem szeretik a Snowfall térképeket, mert jóval több kihívást tartalmaz, mint az alap térkép, nevezhetnénk akár nyári térképnek is. Közben itt kigyulladtak a gyárak, és már vízünk sincsen elég. Jöhet akkor még egy víztorony. Nyugodtan ide. Még ez el fog férni. Mindjárt az áramellátottságot is megoldom. Na jó, egy kicsit csalok most ezzel a solar parkinggal. Ez egy letöltött épület. Segít továbbítani az áramot. Ide még be lehet tenni koreai típusú házakat, hogyha már úgyis elkezdtük ezt a koreai stílusú építkezést. Igazából ez a 3x2-es lenne nekem jó.
ez így el is fog itt férni, mondjuk így egymás mellett. És akkor mégiscsak változatosabb a dolog. Én most már, hogyha City Skylines 1-es várost építek, akkor általában már mindig ezeket szoktam használni, mármint a Plop the Growables, legalábbis zömmel, hogyha szépet akarok tervezni. A CS2-ben erre már kevésbé van szükség, mert ott az algoritmus már valahogyan profiban tudja az épületeknek a sorrendjét meghatározni. No pláne, hogyha megnézem, hogy összesen 6 féle épülettípus van, bár ugye ezekben nincsenek benne azok a variációk, amit a különböző kerületek jelentenek, illetve azok a variációk, amelyeket a különböző kerületi stílusokkal lehet elérni, de nagy valószínűséggel még a hosszú évek fejlesztése ellenére is a City Skylines 2-ben alkalmazott stílusok mennyisége, itt a zónákra gondolok, megközelíti, illetve hamarosan már meg is fogja haladni a CS1-es épületekét. Ami így is van jól, hiszen fő csapásirány a City Skylines 2 nekem is itt a csatornán, nem a CS1, de azért úgy gondoltam, hogy mindenképpen készítek egy olyan tartalmat is, hogy megmutassam, hogy milyen CS1-jel játszani 2024 végén, és azt mondom, hogy egyáltalán nem idegölő, kifejezetten érdekes és jó dolog felfedezni, illetve újra felfedezni ezeket az épületeket. Például olyat is újra fel tudunk fedezni, ami a Bridges and Piers Content Creator Pack-kel jött be, mondjuk egy ilyen amerikai típusú híd. Közben elértük a parknál is a 3. szintet, ide pedig lehet egy alagutat csinálni. Hát sajnos a City Skylines 1-ben alkalmazott alagutak, azok eléggé messze vannak a valóságtól, hogy így mondjam. Egyetlen egy kivétel van, ami szerintem olyan alagút formájú, ez az Industries kiegészítővel jött Small Industry Road, ez olyan kerekebb, valósághűbb alagutat fog adni nekünk, úgyhogy ezért ezt itt át is építem, és akkor majd itt még jöhet tovább az út, méghozzá egy másik típusú híddal, keresek egy olyat, ami 2 sávos, mondjuk ez az európai típusú híd, ez teljesen jó lesz nekünk, és akkor elvileg akár itt már majd a vasútállomás is lehet, de lehet, hogy ez majd csak egy kisebb vasútállomás lesz, mert itt brutálisan nagy hegyek vannak, szóval az nem egy egyszerű történet. Viszont ide egyrészről meg lehet csinálni az autópálya fel, illetve lehajtót. Ezt én általában szeretem ilyen fajék egyszerűen megtervezni, úgy nagyjából legyen egyenlő, és akkor annak érdekében, hogy ez jól nézzen ki, de szépen befásítok, már is mennyivel jobban néz ki, és ide még jöhet egy különálló lakónegyed, amit arra gondoltam, hogy az európai külváros stílussal fogok megalkotni. Meghúzom a vázát ennek a negyednek, itt bőven el fogok férni az autópálya lehajtója, illetve az autópálya mellett. És akkor itt arra gondoltam, hogy valami olyat csináljunk, amivel ki is tudunk majd jönni ebből a zónából. Ez akár erre is mehetne,
de akkor már üssünk 2 legyet egy csapásra, és erre fogom majd kivezetni az alagúti részt. És itt most nem fogom tudni tovább építeni, de majd a későbbiekben, hogyha ki lehet oldani ezt a területet is, akkor ezt majd meg fogom tenni. Most nekünk nem ez a lényeg, hanem annyi, hogy ide föl tudjak húzni egy új negyedet. Akkor ez legyen a Meteorit lakópark, Meteor. Igazából nem lakópark ez, hanem ilyen kertes, házas, kertvárosi negyed. Meteor kertek. Meteor Gardens. Lehet benne építkezni. És 2 elvet valósítanék meg itt. Egyrésztről, hogy ez legyen a European Suburb Area. Másrésztről pedig a Green Cities DLC-nek a különböző vegán és bioboltjai jelenjenek meg, hogyha commercialt építek. Na, akkor most már csak ki kell alakítani ezt a részt. Ez már viszonylag egyszerűbb lesz. Itt egy picit megtörik az út, ez nekem annyira nem tetszik. Nem baj, ezt szépen movie móddal be lehet húzni. És tulajdonképpen, hogyha azt nézem, akkor itt tovább is lehet ezt vezetni. És így most már megfelelően föl van osztva ez a része a zónáknak. Jöhet a következő. Próbáljunk meg egyfajta ilyen párhuzamosságot megvalósítani, ami azt jelenti, hogy itt jöhet nagyjából egyenesen, majd itt így. Ez se rossz már egyébként, de azért még egy vezetőút bekerülhet, és akkor valahogyan így fog kinézni, kérem szépen, a teljes negyed. És erre most akkor rá is lehet engedni a festékes vödröt. Ide középre egy nagyon apró park még be fog férni. Relatív persze az, hogy mi az, ami nagyon apró, hiszen a City Skylines 2-es parkokhoz képest még ezek is nagyok, de a City Skylines 1-ben, ami nagyon aprónak számít, a Hotels and Retreats-szel kaptunk 2 ilyen nagyon apró parkot, a Tiny Parkot, illetve a Tiny Playgroundot. Mind a 2 el fog ide férni. Mondtam már, hogy ez idegesítő, hogy mindenhova be kell vezetni a vizet. Tudom, hogy erre is van mód, de azt még nem telepítettem. Jöhet a fűtés is. Ne fázzanak a meteorit kertek lakói. És ide ez pont úgy alakult ki, hogy főút mentére már mehetnek is a különböző commercialok. Gyors ütemben bővítjük a város. Minél előbb el szeretném érni. Először a 4400, utána pedig a 6600-as lakosszámot. Ide még jöhet egy ilyen pavilon. Én szeretem egyébként a Parklife épületeit a parkokon kívül is alkalmazni, ad egy változatosságot a városnak, viszont ugye rögtön jelzi a játék, hogy ezeknek legjobban a bónuszuk, azok a park területén belül tudnak érvényesülni, úgyhogy akkor ide is lerakhatunk egy másik típusút. És ezek szándékosan így vannak lepakolva, hogy úgymond össze-vissza legyenek. Hát nem annyira össze-vissza ez, csak nyilván nem a megszokott sakktábla-szerű elrendezés.
de azzal néha érdemes kísérletezni, hogy milyen, hogyha ettől el tudunk szakadni. Ide meg még nyugodtan mehetnek üzletek. Mik épültek be ezekre az egyes szélességű, illetve magasságú helyekre? Úgy látom, hogy zömmel ilyen kávézók, téli kávézók, le van fagyva még az asztal is kint, aki akar, az egyen igyon ott. Ide még bátran el fog férni. Egy közbenső út, még akkor is, hogyha ezt itt kinyírom. Ide pedig már mindenképpen megint lakóházak jöjjenek, hogy a változatosságot azért biztosítsuk valahogy. Ez így pont kapcsolódik is. Még egy-két fa. Akár ezekből a nagyon hosszúkásokból is jöhet. Egyébként amúgy lehetne pálmafát is ültetni, de hát azért egy téli városban az elég érdekesen néznek ki, de a lehetőség adott. CS1 és a CS2 is ugye szereti megerőszakolni a fizika és biológia minden nemű törvényét. Kellenek nekem még ipari épületek. Szeretek kísérletezgetni a különböző gyalogutakkal is, például szerintem a gyáripari területhez kifejezetten jól illeszkedik a Parklife Natural Reserve-nek, vagyis a Nemzeti Parknak az útja. Egyelőre még sehol nem második szintű az épület, de már afelé tendálódik a dolog. Jöhet ide is egy felhajtó, illetve egy lehajtó. Így akkor azoknak a kamionoknak, akik jönnének be a belvárosba, nem kell külön kerülniük errefelé. Most látom, hogy itt a Pluto Parkon túl is lehet építkezni. Aztán majd fokozatosan ezeket a házakat úgy is föl fogják váltani a nagyobb méretű házak, de az majd csak 6500 lakos után. Az meg még nem most lesz, most még a 4400-ra gyúrok. Csak az a baj, hogy a legkevesebb igény a rezidentálokra van. Nem baj, akkor építsünk kommersát, ezzel már nem veszünk össze. Pont, hogy a kommersál az, ahol nem árt, hogyha az ember néha betesz egy-két változatosabb épületet, elkerülve az egyhangúságot, de azért ezekből, a light kommersálokból is vannak szép számmal, az jól látszik, és nyilván majd lesz olyan, ahol külön bevásárló negyedet is alakítanék ki. Közben már pénzben egyre jobban állunk. Hogy állunk a kölcsönnel? Visszafizetjük, és tulajdonképpen akkor 80 000 a tiszta pénz, ami rendelkezésre áll. Ezt itt még biztos, hogy ki szeretném alakítani valahogy, mert hogy itt még lesz arra hely, hogy építkezzünk, viszont amire most gondoltam, hogy akkor kezdjük el az úthálózatot bővíteni, most, hogy már van pénzünk. Egyrésztről az biztos, hogy ezt a földutat ki fogom bővíteni sugárúttá. Itt a későbbiekben akár majd villamos is tud közlekedni, illetve ezt is ki lehet bővíteni. A körforgalmaknál én szeretem, hogyha egyirányúak, akkor egy sokkal gördülékenyebb áthaladást tesznek lehetővé. A fűtést a gyárnegyedbe már be sem vezetem, bár elvileg lehetne
gyakorlatilag, viszont nem szeretném megkockáztatni, hogy bármifajta szennyeződés is kerüljön a vezetékbe, voltak már rossz tapasztalataim. Nézzük az úthálózatnak a kialakítását. Ugye ennek az a sajátossága, hogy hegyes dombos terepen kell építkezni. Ebben az esetben mindig úgy szoktam tervezni az utakat, hogy belövöm a domborzati jelzést, és akkor úgy kéne valahogyan építkezni, hogy nem megerőszakolva a terepet, tehát tiszteletben tartva a terep adottságokat. Néha persze bele lehet menni ezekbe a kontúrvonalakba, de próbáljunk meg ennek mentén haladni. Egy sokkal realisztikusabb város képet fogunk ezáltal kapni, mint hogyha úgy egyenesen nekiesnénk a hegynek, mint Tóth az anyjának. Még ez is elmegy itt, mert hogy ez fölfele fog menni. És akkor ide is jöhet. Még egy ilyen. Mert egyébként lenne arra lehetőség, hogy akár egyenesen húzzuk meg a különböző utakat a hegyek esetében is, de az borzasztóan ronda. Itt viszont, hogyha megnézzük, akkor majd ki lehet alakítani például egy kis kirándulóhelyet, nemzeti parkot, vagy akár egy olyan helyet is, ahol mondjuk obszervatóriumot lehet majd felépíteni. Ide még beépítek egy kis összekötő utat. Igen, ez az, amit például a CS2-ben már simán meg lehetne csinálni. Itt nem. De egy kis ügyeskedéssel menni fog ez a dolog. Hol tudok? Itt tudok lejönni a hegyről. És akkor innentől kezdve elkezdem felosztani itt is a terepet, illetve kialakítani a zónákat, és így lehet haladni az egyre apróbb felosztás felé. Nagy valószínűséggel mondjuk ez a rész, ez nagyobb részt inkább kertes házas lesz, de lehet, hogy bizonyos helyeken meg fognak jelenni a magas házak is. Valószínűleg ez is vegyesen fog történni. A CS1-ben, miután kevesebb változatossággal rendelkeznek az épületek, és hát valljuk be, nem is annyira szépek, mint a CS2-ben. Itt most nem a grafikai megjelenítésére gondolok, hanem az integrálhatóságára. Tehát arra, hogy mennyire jól beilleszthetőek az egyes városokba a különböző épülettípusok. A CS2-ben szerintem ezzel eléggé jól állunk, például mondjuk azért akarok most angol típusú várost építeni, illetve tervezni, mert hogy ott nagyon jól beilleszthetőek a különböző épületek, más épületekkel is összekombinálhatóak. Vagy például a CS2 esetében a legfrissebb kiegészítő, az Urban Promenades is ilyen, ami fizetős kiegészítőként jelent meg, hogy azok a zöld tetős, rooftopos épületek lényegében bárhová beépíthetőek, kombinálhatóak más stílusú épületekkel, és ez egy nagyon jó változatosságot tesz lehetővé, hogyha lehet ilyen módon ezeket kombinálni. Míg a City Skylines 1-ben talán ez a kombinálhatóság, ez kevésbé jelenik meg. Azt gondolom, hogy talán a Plazas and Promenades-nél kezdtek rá érezni, ami már 2022. szeptemberében volt, ennek a kombinálhatóságnak a fontosságára, vagyis az, hogy ne csak önálló kerületekként tudjuk megépíteni az egyes épületeket, hanem más épületekkel is tudjuk őket keverni, illetve kombinálni. És így már kialakult egy útszerkezet, ahova majd be lehet a későbbiekben építkezni. Most még ez eléggé messze van, de egy idő után majd úgyis eljön az az idő, hogy ide
kell nekünk építkezni. Még arra gondoltam, hogy a farm területből egy picit le lehet itt csípni. És akkor szépen ezt így össze lehet kötni. Egyelőre nem vadulnék azzal, hogy itt megcsinálom ezt az egészet sugárútnak, de előbb-utóbb majd ennek is eljön az ideje. Most még érjük el a következő szintet, ami még 900 lakos lesz. Hú, itt elég nagy területen ég az erdő. Ja igen, és nem tudjuk eloltani, mert nincsen helikopteres tűzoltóságunk. És tényleg nincsen, mert hogy annak a feltétel is a 4400 lakos. Akkor egyelőre ide nem építkezünk, vagy esetleg annyit tudok megtenni, hogy ide ezt beépítem, és akkor hát ha a tűzoltóautónak lesz annyi esze, hogy kimenjen és eloltsa. De úgy tűnik, hogy magától is abba maradt az erdőtűz. Ez szerencse. Nem lett volna jó, hogyha itt is megjelenik. Változatlanul az ipari létesítményekre van inkább igény. Be kéne szerelni nekem már egy ilyen csengőt, ami azonnal jelzi, hogyha valahova elfelejtettem bevezetni a vizet. Nem baj, akkor most úgyis van majdnem 100 000 pénzünk. Ezt megoldom városszert, és onnantól kezdve ezzel nem lesz gond. Ezt szerintem egyébként már mondtam, de ez a CS1-ben hatványozottan igaz, hogy mindig elkezdeni a legnehezebb egy várost. Van nekem egy másik téli típusú városom, a Winterpolis, ami most már 110 000 lakos számlál. Biztos, hogy meg fogom majd azt is mutatni, és szerintem ez január hónapban meg is fog történni. Ott például már nagyon könnyedén építkezek, mert mindig van mit csinálni. Vagy egy új negyedet kibővíteni, vagy tovább vezetem a metrót, vagy a vonatot valamerre, és akkor az rögtön ki is alakítja az új negyednek a struktúráját. Egyébként, aki erre kényes és érzékeny, akkor lehet így is építeni a különböző vízvezetékeket, hogy teljesen az út alatt húzod meg őket. De mivel ez a vízvezeték építés igazából csak egy szükséges rossz, ezért én nem szoktam ezzel törődni, de akinek ennyire fejlett a szép érzéke, illetve ennyire időmilliómos, az megteheti, hogy akkor teljesen az út alatt húzza meg ezeket. Gyakorlati jelentősége nincsen, az a lényeg, hogy mindenhová jusson a vízből. És még így se fog mindenhová jutni. Terjeszkedjünk akkor erre. Úgy látom, hogy nagyon nagy mértékig szükség lesz kereskedelmi negyedekre, illetve lehet már raktárat építeni? Igen, a pici raktárak azok már elérhetőek. Le is rakok egy pici raktárat, annak érdekében, hogy ne legyen probléma az áruhiánnyal, és ilyenkor én ezt szoktam ide belőni, hogy Commercial Zones Goods, tehát hogy ezzel töltsék föl kereskedelmi árukkal a raktárat, innentől kezdve, hogyha valami miatt elfogyna, ez általában egyébként azért szokott probléma lenni, hogy elfogy, mert hogy nem jó a közlekedés, és lassan jutnak el az áruszállító autók a különböző üzletekig, de hogyha valami miatt elfogynak, akkor tudják innét pótolni. Ez egy tök hasznos funkció. Bűnözés 15%, na az nagyon magas, akkor építünk még egy rendőrőrsöt. Ez simán jöhet ide. Bele is fér a büdzsébe bőségesen. Eljött az ideje, hogy itt is kibővítsem az utat 2x2 sávossá, mert ez az egyetlen egy kapocs az Industry Racehez, illetve itt azt gondolom, hogy most már végig ki lehet bővíteni az utat. Többfajta lehetőség van erre. Alapvetően egyébként
már a kicsi kertesházak sem szeretik a földutat, de ugye az elején takarékossági okokból még érdemesebb földúttal építkezni. Aztán fokozatosan lehet kialakítani, majd a nagyobb méretű utakat, és ennél pedig még egyen jobban szeretik, egy fokkal jobban szeretik, hogyha te fás utakat építesz, de azt most még nem lehet. És még több industrial zone kéne nektek. Az a baj, hogy helyem nincsen, úgyhogy marad a Star Factories, ez fog tovább terjeszkedni. Itt kevésbé kiegyensúlyozottan működik szerintem a gyárnegyedeknek az építése, mint a CS2-ben. Egy ideig nagyon sokra van szükség, utána pedig szinte semmire. Amikor már mindenki elmegy egyetemre, meg főiskolára, akkor már szinte semmi. Most azt látom, hogy egyetem az már kellene, de azt még nem lehet építeni, és lassan betellik az általános iskola is. És a pénzzel is elég jól állunk egyébként, ez öröm és boldogság. Nézzük ezt a farmos negyedet, mi itt a helyzet. A szükséges termelt mennyiség már régen megvan, csak nincsen elég munkahely. Kétféle kitermelőt, nyersanyagtermelőt lehet építeni, ugye mondtam, hogy mindegyik üvegházban található, ezek amik az alapterményeket, például gabonát fogják jelenteni, ez is üvegházban található, illetve a gyümölcsök is. És hát természetesen -12 fokban melyik növény az, amelyik megél. És itt nem is lehet igazából variációkat választani, de ez nem probléma. Hogyha akarjuk, akkor pedig én szoktam azt csinálni, hogy ezeket bekeverem az alap industrial épületekkel. Hát természetesen ugye ide nem a szénbányát építeném, hanem azt mondom, hogy akkor itt van ez a farmos, ugye ezt a Washington Hills meg ezt a Kent Farmlandet is át kéne nevezni, mondjuk legyen ez egyszerűen Frozen Farmland, vagyis fagyott farm, földek, és itt is a Frozen Farmland, és akkor ide azt lehet mondani, hogy felhúzom az alap industries épületeket, de ezek már farmosan fognak megjelenni. Ezek akkor is elérhetőek, hogyha neked nincsenek meg az industries kiegészítőid, és ezek is termelni fognak farmos terményeket. Nyilván, hiszen ugye a termények azok mindenképpen kelleni fognak ahhoz, hogy a gyárakban késztermékeket tudjanak belőle előállítani. Úgyhogy én szeretem a kettőt vegyíteni egymással, szerintem jól is tud kinézni. Közben el is értük a második szintet. Ide is jöhetnek, még ezekből az épületekből. Sok ilyen rejtett kincs van a CS1-ben, amit nem feltétlenül használ az ember, egészen egyszerűen azért, mert már annyi minden jelent meg hozzá, hogy elfelejti. Nézzük második szinten mit lehet, biztos, hogy kelleni fog nekem például egy malom, illetve ide még mondjuk ez a csűr. És látható, hogy itt is elkezdenek ugyanúgy kialakulni az épületek. Baking Company, oké, ez maradjon. Ez tetszik. Persze jelzi a játék, hogy nincsen elegendő ember. Lehetséges, hogy akkor a trollit majd ide is ki fogom húzni. Hogyha majd már lesz. Lehet már különböző egyedi gyárépületeket is építeni. Egyelőre a sütöde az, ami rendelkezésre áll. Ezeknek nagy előnyük, hogy lehet őket a gyárnegyeden kívülre is tenni, hogyha az ember akarja.
van némi szennyező hatása, de hát az nem akkora probléma. Mondjuk most én mégis úgy döntenék, hogy ide berakom a fűtőállomás mellé. Jelzi, hogy nincsen elég termény, ezeket kell majd berakosgatni. És itt pedig még tudok tovább terjeszkedni farmos épületekkel, ahova pedig már semmit nem tudok, oda jöhetnek a fák is. Egyébként nem csak tölgyfát tudok, hanem hogyha van nekem Plop the Growable módom, illetve Find It módom, akkor van arra is lehetőség, hogy a különböző gyümölcsfákat letegyem, például mondjuk körtefát is le lehet tenni, vagy zalmafát, narancsfát is le lehet tenni. Ez csak egy lehetőség, de nagyon jó, hogy a Find It mód segítségével ezt is meg lehet oldani. Nyilván ez is a nem télies jellegű városban a látványosabb inkább. Hogy belejöttem ebbe az építkezésbe. 2. szinten van a Frozen Farmland. 3. szintre is föl fogjuk tudni már fejleszteni, csak kell még néhány farmos épület. Mondjuk például egy ilyen cattle shed, ez jöhet. Itt dolgozzuk föl az állatokat. 593-as profitunk van a fagyott farmföldekből. Ez nem rossz, de ezt lehet majd még növelni. A legnagyobb profit egyébként nem túl meglepő módon az olajból származhat, utána a szén, a fa, és hát a farm területekből szerényebb profit tud jönni, de ezt majd úgyis látni fogjuk, amikor elkezdünk tőzsdézni, hogy mely részvények mennyit fognak érni. És hát az olaj részvények azok, amik a legtöbbet fogják, annál többet már majd csak a kripto fog érni, de ugye a kriptoról tudjuk, hogy az nagyon volatilis lehet, vagyis változékony árfolyammal bírhat. Nagy volatilitás jellemzi. Én ezt a szót a pénzügykönyvből tanultam meg, de már valami éjjel 3 volt, amikor még annó ezt tanultam, és úgy néztem, hogy ezt most eszik vagy isszák ezt a fogalmat, hogy volatilitás, és utána néztem hogy ez a volatile-ból jön, a változékonyságból, angolból lefordítva, és szerintem kb. Ez egyetlen dolog, amit megjegyeztem a pénzügy tanulmányokból, mert annyira nem szerettem a pénzügyet, ippek, hogy csak átmentem belőle a teszten, és mikor megírtuk ezt a tesztet, ami ugye beugró teszt volt a vizsgához, én annyira ideges voltam, hogy hazafelé rossz vonatra szálltam föl, pedig már túl voltam az egész pénzügyvizsgán, de hát egy elég agyrém volt. Akkor még a Budapesti Gazdasági Főiskola az egy elég kemény iskolának számított. Nem mondom, hogy most nem az, de azért már sokkal könnyebb, meg nyilván most már az egyetemek is arra mennek rá, hogy a kedves hallgató az fizessen. Ennek következtében azért inkább megtartják, mint hogy kipöcköljék. Elkezdett csökkenni a népességünk, de ez nem feltétlenül baj, mert viszont lehet most már újra rezidentálokat építeni, és ide még jöhetnek kereskedelmi negyedek. 12 000 fölött van a profitunk. Hogy néz ki itt a légszennyezettség, vízszennyezettség? Ezt egyébként szerintem arrébb is lehetne pakolni, hogy ne legyen ezzel probléma, mert ide én még majd szeretnék lakóépületeket, viszont hogyha ide bevezetem a vizet, akkor azzal még nem lesz probléma. Azt hiszem, hogyha már a fűtést is, akkor azzal már lehet probléma, és ami garantáltan rossz, ugye itt nem vízszennyezettség van, hanem talajszennyezettség, hogyha ide mondjuk építenék egy ilyen water tower-t, azt abszolút nem szívesen tenném meg, mert abban az esetben akkor tömeges pusztulás fog megindulni. És hát nem az a cél.
Ide jöhet még ezekből az ázsiai épületekből, úgy gondolom. Még egy kis installációt itt lehet betolni. Megfelelő távolságot tartani, persze, hogy ne legyen túl sűrű, hiszen ez a típusú épület már inkább a medium residentálnak felel meg. Rögtön olyan, mintha párban lenne lerakva. És ugye minél nagyobb az épület, ez tulajdonképpen egy alapszabály, annál inkább hagyni kell, hogy érvényesüljön önmagában. Természetesen ugye azért vannak mindig kivételek, például most a CS2-nél az új japán típusú házaknál a fejlesztők kifejezetten kérték, és készítettek is egy videót arról, hogy itt ne a vegyes építkezést részesítsük előnyben, hanem azt, hogy ezek egybe legyenek, változatosak legyenek. De szerintem most már jöhet egy nagyobb park is. Ó, na ezt nagyon szeretem, ezt a Fire Pit parkot. Tipikus téli park, és ez majd világítani is fog az éjszakában. Szerintem most egy picit besötétítek, nézzük meg úgy is, hogy milyen, és lehet még jobban kiterjeszkedni. Ja, ez volt a 2x2 sávas út. Akkor ez még mehet tovább, viszont itt már a hegyekbe ütköznék, úgyhogy akkor itt már vesz egy ilyen balkanyart, és akkor erre tudunk itt a hegyek lábánál majd elmenni, és pont itt majd lehet folytatni is. Ez egy nagyon érdekes, változatos város lesz, én úgy gondolom, ahogyan most sikerül kialakítani a különböző zónákat. Sok lehetőség van benne. Nyilván, hogyha csak a hegyi építkezésre gondolunk, és hogyha tetszik nektek ez a tartalom, akkor nyugodtan nyomjátok meg a like gombot, mert most úgy gondoltam, hogy játszunk vele egy ilyen 3-4 órát, ami idő alatt el fogunk jutni egy bizonyos szintig, de úgy gondoltam, hogy ha tényleg bejön ez a fajta építkezés a City Skylines 1-ben is, akkor ezt egy like-kal, hogyha jelzitek, akkor szívesen folytatom gameplay szinten is az építkezést. Mert hát valószínűleg, hogy amúgy is tovább építeném, de hogyha tényleg bejön a város szerkezete és típusa, akkor like, komment, feliratkozás, tudjátok nagyon jól. Na, most már ilyen a városunk éjszaka, már picit azért világosabb, azt gondolom. Itt van a Fire Pit Park, itt vannak az emberek is, itt ég az örök tűz, körbe tudunk nézegetni a házakat, illetve a sűrű fákat, és láthatjuk, hát itt simán még akár pisilni is lehetne, parkon belül, mondjuk ahogy az ember megy különböző parkokba, néha nem csak az van, hanem még a papír is ott található. Nyilván azért, mert mondjuk valaki girozte vett és eldobta a papírt, más már nem ismerek feltételezni. Kacsintó smiley. Na, ez nekem egy nagyon érdekes. Szeretem megnézni, mi történik, ha én ezt beépítem. Lehet, hogy nagyon ronda lesz, de az is lehet, hogy szépen fog kialakulni. Még az is lehet, hogy ide majd be lehet húzni egy utat. És már világosodunk is ki. Mondanám, hogy ilyenkor még gyorsan történik a nappal éjszaka változása, de szerencsére most már a CS1 az tulajdonképpen akadálytalanul tud futni a gépen. Most már tényleg jól optimalizálták is, úgyhogy nincsen ezzel gond. Azt nézem, hogy most itt van ez a távvezeték, de a későbbiekben ide majd akár cable car-t is
be lehet húzni. Ez olyan jól néz neki. Jó, akkor ez adott nekem egy ötletet, hogy maradjon ez a távvezeték, jelezze, hogy ide majd egy cable car-t lehet építeni, és ide majd valahova ki fogok alakítani egy tornyot. Azt még nem tudom, hogy hogyan, nyilván ez azt jelenti, hogy majd ezeket el kell takarítani, de ide, hogyha föl fogunk tudni menni, akár egy cable car segítségével, ez majd a későbbiekben lesz, akkor ide, hogyha beépítek egy tornyot, akkor így eléggé jól rá lehet bámulni a városra. Ez még a jövő zenéje, viszont hogy épültetek itt be? Hát lehet látni, hogy eléggé csúnyácska, de ezen lehet segíteni. Megjelentek ezek a hivatalos nevén vegetáció elemek a játéknak már igen korai szakaszába. Én ezeket egyébként csak úgy hívom, hogy moszatok. Tök nem szabályszerű megnevezés, de így akkor lerakjuk a moszatokat ide, ahol elfér. Hát nyilván, hogyha nincsen bekapcsolva az energy mód, akkor nem lehet egymásra építkezni, de jó lesz ez nekünk így is. Egyszer, meg még egyszer, és egészen tűrhetően néz ki ez a fajta beépítettség is. Itt már egy egész ilyen bevásárló központ sor alakult ki, és milyen jól néz ki ezzel a kék fénnyel. Szeretem a téli várost. Nektek hogy tetszik? És egy játék korai szakaszában mindig ez szokott a kérdés lenni, hogy na és hova tudunk még építkezni? Én úgy látom, hogy itt már nincsen farmos rész. Igen, itt már csak erdő van, de az is inkább kevesebb. Az biztos, hogy ide még be lehet építeni a házakat. Egyébként akár ide is be lehetne építkezni, de ezt inkább majd kerítéssel fogom lezárni, amint kivilágosodik. Itt van a parkos kerítés, remélve, hogy előbb-utóbb a CS2-ben is megjelennek a kerítések, illetve normálisan lehet őket használni, és akkor így szépen le lehet védeni a parkon belüli részt. Lehet, hogy itt azért kihagyok helyet a rezidentáloknak. Most ha ezt én itt elvágom, akkor is továbbítja már az áramot. Jó, akkor viszont ettől itt meg lehet szabadulni, mert ez valami baromi ronda volt itt, és ennek helyére is jöhetnek még házak, és ide is be fogok majd építkezni a házakkal. Kicsit elveszünk a Pluto Parknak a helyéből. Nem fog megsértődni. Mert hogy ami nekem már csak kelleni fog a parkos részhez, az még majd ez a climbing frame, vagyis ez nem fitness park, hanem igazából ilyen mászópark, illetve a trambolin park, de ezek már nem foglalnak akkora nagy helyet. Harmadik szinten vagyunk, igen, ide jöhetnek különböző rezidentálok, akár keverve a commerciállal is, majd ezeket később át lehet építeni nagyobb épületekké is. Már megvan a következő szinthez szükséges látogatószám, és akkor már csak annyit kell lerakni, hogy 720 legyen a szórakoztatási szint. Megvan a negyedik szint, az ötödik szinthez pedig 10.000 látogató kell és 1120 szórakoztatási pont vagy szint. A jó kis hangulatos zene ez. Ide is jöhet még egy mászókapark, ide a szélére. Így, ennyi lesz a Pluto Park. Ez is elég nagy. Itt meg nincsen semmi fajta parkos rész. Agresszív leszek.
Itt van lehetőség arra, hogy korcsolyázzanak, és milyen jó kis karácsonyfa is van hozzá. Ide még jöhet egy-két üzlet, itt lehet forradborozni. Szóval én egyébként szeretem vegyíteni a parkokat a különböző épületekkel, sőt akár mondjuk egyetemi területet is irodákkal. Teljesen jól tud az úgy is kinézni. Mondom, ez ebben a játékban a pláne, hogy már annyiféle lehetőség van benne, hogy nyugodtan lehet próbálgatni a különböző variációkat. Teljesen lehatároljuk az egészet. Ezt már fenntartom a park területének. Aha. Igen, ez amikor feleslegesen csinál magának az ember munkát. Nem baj, gyorsan visszaépítjük. Hogyan ne építsünk kerítést című rovatunkat látták, viszont mindjárt megvan a 4400 lakos. És ahogyan egyre nagyobbá válik a város, úgy lehet egyre könnyebben kialakítani, mert egy idő után már adja magát a dolog, hogy hogyan is építse tovább az embert. Itt vagyunk 4400 lakosnál, és majdnem 600 000 pénznél, innentől kezdve lehet akkor trollibuszt építeni, és ezt már is meg is fogom tenni. Gyorsban rámentettem, hogy nehogy elszálljon a dolog, mert akkor idegbajt kapok, bár most már beállítottam az automatikus mentést, hogy 10 percenként ez meglegyen, és akkor nézzük ezt a trollibusz garást. Ide ez lekerül, nyilvánvalóan kell neki egy forduló, és akkor, hogyha a vízellátottság és minden egyéb is megvan, az áram az már rendben, víz is rendben, most már, akkor el lehet kezdeni kialakítani a szerkezetet. Alapvetően azt nézem, hogy nagyjából 2 vagy 3 vonallal meg lehet oldani a dolgot, az majd mindjárt ki fog derülni. Biztos, hogy kelleni fog egy olyan vonal, ami keresztbe megy át a városon, és mivel itt elég nagy embertömegre számíthatunk, mert elég sok munkahely van itt, ezért az 1-es számú trolli vonal egészen biztos, hogy a Frozen Farmlandig fog kimenni. Mondjuk úgy elég lesz idáig, és akkor itt meg is fordítjuk. Szerintem rögtön be is indítom az 1-es vonalat, ami egy ilyen keresztbe menő trollibusz vonal lesz. Itt elfelejtettem meghúzni ezt a részt, de semmi probléma. A City Skylines 1 erre nem olyan érzékeny, mint a CS2. Itt, hogyha menet közben kell valami korrekciót csinálni, akkor megteheted, nem fogja gajra vágni az egész munkádat. Ez jó lenne, hogyha a CS2-ben is alkalmaznák. A trollibusz az nálunk piros, úgyhogy az első vonal is piros lesz, és én szeretem ezeket a futurisztikus kinézetű trollibuszokat. Ami egy kicsit úgy néz ki, mint a villamos egyébként. Mielőtt meghúzom a második vonalat, pedig gondoskodjunk a szemét problémákról. Most már gondolkodjunk nagyban. Jöhetnek a kukás autók. Ez az 1-es számú vonal. A 2-es számú vonal pedig az lenne a jó, hogyha be tudná fogni itt akár a Meteorit Parkot is,
vagy meteorit kerteket, de ugye ez azért nem annyira egyszerű, mert itt csak erre tudnám tovább vezetni, úgyhogy szerintem ezek egyelőre közlekedés nélkül maradnak, majd egy busszal vagy valamivel meg fogom oldani, viszont a 2-es számú vonal az jöhet innét, föntről egészen le a gyárnegyedig, tehát akkor ez lesz egy észak-déli irányú vonal. Ugyanúgy meg kell építeni a fordulót, itt van egy picit elegánsabb, és ugye az is jó lenne, hogyha kapcsolódása lenne a kettőnek egymáshoz. Itt van egy kicsike kis probléma, de ezt már sikerült orvosolni. Itt szépen végigjön a Pluto Park mentén, és akkor itt viszont inkább építenék egy párhuzamos utat a trollinak, mert el fog ez ide férni, viszont akkor nem fogják egymást zavarni az autókkal. Mondjuk így itt, és van egy ilyen letöltött modom, itt még lehet fazonírozni a kinézetet. Mondjuk most ezt is elkezdték használni, most trollibusznak meg külön sávot nem tudok alkotni. Mit lehet ebben az esetben csinálni? Ebben az esetben, hogy kitiltsd az autóforgalmat, a következő trükkel lehet élni. Már is mutatom. Ehhez kelleni fognak a pedestrian roadok. Ehhez kell csinálni egy sétáló negyedet, amit én most meg fogok csinálni valahol. Ez az, amit még nem tudok, hogy hol. De tegyük fel, hogy mondjuk itt. Jó, teljesen mindegy. Csinálunk ide egy sétáló negyedet, aztán lehet, hogy ez majd így is fog maradni. Amint én lepakolom a sétáló negyedhez szükséges alapépületet, ez itt megvan. Ezáltal elérhetővé válnak a különböző sétáló utcák, és van nekünk olyan, hogy trollibuszos utca, fogom, ide ezt beépítem, meg ide is, nem kell nagyon, csak egyetlen egy szakaszon, innentől kezdve, mivel a sétáló utcán keresztül már nem tudnak ők bemenni, az egész le van védve, és akkor itt egészen idáig bemehet a trolli, itt akár nyugodtan lehet egyirányúsítani is a dolgot. Illetve most jutott eszembe, hogy egy nagyobb erőmű is elférhet ide. Hát hova rakjam? Mondjuk ide fogom berakni a nagyobb erőművet. Ez egy környezetbarát szénerőmű lesz, ami a Green Cities DLC-vel jött be. Azért világosban sokkal jobban lehet látni. Ilyet a környezetbarát erőmű valamivel nagyobb kapacitással is fog bírni, és ennek pedig hello itt. Úgyis kell még bőven industrial, és elvileg akkor megvan a 2-es számú trolli vonalunk is. Ez innét a gyárnegyedből fog indulni. Itt is megállhat. A Pluto Parknál akár többször is. Itt lesz egy kapcsolódása az egyes vonalhoz. És meghúzom a visszafele utat is. Látjátok, már nem megy oda az autóforgalom, mert hogy az hivatalosan gyalogút. Viszont a trolli meg be tud menni. Ez maradhat, ez az alap narancssárga színű, ezt is megváltoztatom erre a futurisztikus kinézetűre. Ha már így a véletlen úgy szülte, hogy legyen, akkor itt ki lehet alakítani egy kisebb sétáló negyedet. Elsősorban én arra gondoltam, hogy commercial típusú épületekkel, méghozzá a shopping center commercial épületeivel.
Ez nagyjából jól föl is lesz osztva. Még csak az áramellátást kell megoldani. Ez mint egy ilyen sétáló negyed fog funkcionálni. Beállítom a típusát, de ugye itt nem lehet beállítani a típusát. Ez a probléma, emiatt támadták sokan, egyébként tök jogosan a Plaza Zen Promenade kiegészítőt, hogy a típust azt úgy tudom beállítani, hogyha ráhúzok egy másik negyedet, most már ezt valahogyan el kéne nevezni, mondjuk akkor ez legyen a Mercurius District, vagyis a Merkur kerület. Tehát úgy lehet a stílust beállítani, hogyha ráhúzok egy másik ilyet, és akkor itt jelölöm ki, hogy shopping malls épüljön, és reméljük a legjobbakat, hogy akkor ilyen épületek is fognak épülni. Igen. Jó, akkor ez így jó lesz. És akkor ez egy kisebb sétáló negyed. Itt a városnak egyelőre a szélén, de majd a későbbiekben ezen lehet segíteni, vagy lehet változtatni rajta. Valószínűleg, hogy mivel a sétáló negyed az inkább belvárosias jelleget kölcsönöz az adott területnek, ezért ide majd már nagyobb házak fognak jönni, ide megjöhetnek a kisebb-nagyobb házak vegyesen. Hogy állunk a Frozen Farmlanddel? Alapvetően csak pár dolgozó kéne ahhoz, hogy harmadik szintre lépjünk, és a belőle szerzett bevétel is már egyre jobb. Lehet kibővíteni az utat. Mondjuk én Industries-nál szeretni szoktam az Industrial Roadokat. Ennek egyébként az esti világítása is különleges, mert ilyen tipikusan ez a sárga színű, hát nem neon ez, de valami hasonló, ahogyan ez ki lesz világítva. Ja, ez itt csak egy út, akkor jöhet ide 2 ilyen kis farmos munkásszálló, barrak, több mint 1000 belőle származó profitunk, és 350 munkás kell a következő szinthez. Az, hogyha mind belakják, ezt a 400-at, akkor az bőven elég lesz. Na, több mint 3 óra játék után néz ki így a város. Nem egy gyors története, jó Isten! Na, akkor itt azonnal intézkedni kell. Le is rakom nagyon gyorsan a helikopteres tűzoltóságot. Menjetek, oltsátok, mert ez most itt para. Kigyulladt az erdő. De úgy tűnik, vagy 1000-nyi tűzoltóautó ment oda, már meg is oldották. Egyetemet még mindig nem lehet építeni, az majd 6500 lakostól, illetve ez a Trade Campus is 6500 lakostól lesz elérhető. A legszerencsésebben épült ide. Igen, mert meglehetősen hosszú épületről van szó, akkor ide berakom, és így már jobb lesz majd. Lesz akkor hely terjeszkednie a sétáló negyednek. Elértük a harmadik szintet a Frozen Farmlanddel. Ide még egy bejöhet, és tulajdonképpen itt bátran bőszen lehet a Mercurius kerületben terjeszkedni, és most akkor érjük el a 6500 lakost. Ide még építek szerintem egy kijáratot. Ezek egészen jól néznek ki. Ezek a kis házak itt szorosan egymás mellé építve. 10 000 feletti a profitunk, és még a Pluto Park is hoz valamennyit. First time in Venice. És most mindenre egységesen van kereslet. Ez tök jó, mert akkor lehet építkezni. Ez itt még a farm területnek a része, ezt akkor nem bántanám.
Ha jól láttam, akkor postaszolgáltatás viszont még nincsen. Akkor legalább 2 postát lerakok városszerte, sőt lehet, hogy 3 is kelleni fog. De megvárom, míg kivilágosodik minden. Úgy itt még postaládákat nem lehet lerakni, csak magát a postát, illetve majd a posta elszámoló központot. Mennyien utaznak a trollikkal? Hát ahogyan az várható volt, elég szép a kihasználtságuk. 168 a 2-es és 111 az 1-es, még a 2-essel többen utaznak, mint az 1-essel. Pedig megállók szempontjából nem, a 2-es a hosszabb, azt hittem az 1-es. De mondjuk mindegy, mert ezeket majd úgyis bővíteni fogom folyamatosan. Általában így szoktam építkezni, hogy mindig egyre bővülni szokott a vonalaknak a száma is, de leginkább a hossza. Most már tulajdonképpen lehet így is építkezni. Harmadik szinten már tudunk építeni tejüzemet. Mondjuk úgy ide. Valami miatt nem örülnek neki a gyárak, illetve jönnek a nagyobb kitermelők, a közepes méretű üvegházak, mind a növények, mind pedig a gyümölcsök tekintetében. De ideje lenne már ezeknek a nagyobb méretű lakásoknak, de még nem vagyunk olyan szerencsések még ahhoz, 1600 darab ember kell. Itt ezt már teljesen közművesítettem, úgyhogy akkor most jöhetnek ide a különböző kertes házak. Ez az Oriental Hills, ez nekem tetszik most kivételesen, de akkor, hogy legyen köze valami a bolygókhoz, akkor legyen Orbis Hills, vagyis fényszöghegyek. És akkor ezt itt így szépen behúzogatjuk. Milyen stílusok közül lehet választani? European Suburban Hearts of Korea az nem annyira, illetve van itt még Residential Specializations-ben, a Wall-to-Wall Buildings az nem, illetve van ez a Self-Sufficient Buildings, hát próbáljuk meg ezzel így első körben. Ide ezt bekötöm, ide jöhet egy nagyobb park, simán. Választok a Hotels and Retreats parkok közül valamit. Egyébként most már szállodát is lehet építeni, és most már megvan rá a pénzünk, úgyhogy szerintem az lesz a következő, hogy akkor elkezdjük a szállodaláncot is fölépíteni. A Sidewalk Restaurant, ez se rossz, ez nem fog ide férni. A turista park még ide férne, de nem néz ki annyira jól. A Park with Birches és a birsfákkal szegélyezett park, ez viszont mehet. Akár nem is néz ki ez itt olyan rosszul. Szennyvíz problémák. Ide mellé jöhetsz. Áram problémák is vannak? Hát még nincsenek, de kinéz a dolog. Viszont tudunk egy geotermikus erőművet lerakni, ami egyáltalán nem fog semmit sem szennyezni, akár ide mellé is be lehetne ezt rakni. Próbáljuk akkor ezt meg, hogy ide mellé bepasszintom. Nem sokszor építettem még geotermikus erőművet CS1-ben. Itt van egy nagyobb méretű szennyezés, ezt majd lehet, hogy arrébb fogom tenni későbbiekben, ugye mert ez terjedni fog. Elvileg ez nem használja a vizet, de ebben nem vagyok teljesen biztos, tegyük ezt egy kicsit messzebbre. Teljesen elfér ez itt mellette. Na, mit alkottatok? Ez is egész jó lett. Tetszik a dolog. Ide majd úgyis nagyobb méretű rezidentálok jönnek, de ezt itt be lehet húzni. Ide pedig még jöhet egy ilyen kis hegyi út. Fűtés.
Még azt megoldom. Egyre jobban kezdi magát kiadni a forma. Már ez azt jelenti, hogy egyre könnyebben tudok építkezni. Ide is beépült valami nagyon apróság. Ehhez épüljön valami más, mert nem túl látványos itt. Ez már egy fokkal jobb. Legalább lehet látni, ahogyan a disznók szaladgálnak. 550 munkás kell a következő szinthez. Na, akkor azt csapassuk bele. Szép kiterjedt farmos részt hozunk itt létre a tél kellős közepén, és minden egyebet is lehet bővíteni. Elértük a 4. szintet, és a farmokkal ide mondjuk egy ilyen kisebb small truck plaza, az teljesen jó lesz. Most jó sűrű, szoros beépítettségű, nem szerettem annyira ezt a fajta szoros beépítettséget, de majd, hogyha a környezete meg lesz ennek, akkor jól fog ez kinézni. Még egy final touch ide, és akkor elérjük az 5. szintű parkot. Meg is van, lehet építeni a trambulin parkot. Nem is olyan sokba kerül, mint én azt gondoltam. A többit pedig lehet befásítani. Több fajta fával, ahogyan már azt megszokhattátok. Ebből a rádióállomásból ez a kedvenc zeném. És mindjárt elérjük az 1 millió pénzt. Egy nagy komplexum épült itt fel. Itt lehet folytatni tovább a terjeszkedést. Egyébként, hogyha nem téli típusú városban lennénk, de lehet, hogy majd itt is meg tudom mutatni, akkor ezek a különböző Bridges and Piers Content Creator Pack-kel megjelent hidak, ezek nem csak hidakként tudnak funkcionálni, hanem utakként is. Mindjárt mutatom, mire gondolok, csak megvárom, míg teljesen kivilágosodik. Tehát ezzel más típusú utakat tudsz létrehozni, például ezt át tudom építeni ilyenre is, vagy, ami még jobban néz ki, ez a fajta kövecsesebb. De ezt nyári városban jobban meg lehet mutatni, az is igaz. Tehát a nyári típusú városban ezek jobban tudnak kinézni. Megcsinálom a suli környékén az utat, illetve ide akkor még lesz lehetőség beépíteni pár dolgot. Nézzük meg a 2x2-es rezidentálok közül mi az, amit lehet, akár mondjuk a koreai fronton elkövetni. Na, ezek is elég jól néznek ki. Egy kis barrakszerű épületek, de szerintem maradhatnak. És 2 parkoló. A CS1-ben nekem ez egy nagy sok hatás volt, hogy megtudtam, hogy ezek a parkolók valós funkcióval nem rendelkeznek, csak esztétikai funkcióval. Tehát, hogy oda mennek az autók, de igazából nincsen jelentőség, hogy megépíted, vagy sem, mert úgynevezett pakitkárok, vagyis zsebautók, hát ez egy nagy megdöbbenés volt. Igaz, hogy a parkolókat nagyon későn kaptuk meg a CS1-ben, meg igaz, hogy nyilván ezt azért is mondták, biztos, hogy így is van, de azért is mondták, hogy na de aztán a CS2-ben már tényleg valós funkciója lesz a parkolóknak, és ott érzékelhető is, hogy elég gyakran is kell építeni. Ezeket ide még mögé szerintem egy sor el fog férni. Cul-de-sac
hiányában marad ez a típusú lezárás. Jó, most már ide sem kell akkora vezeték, mert már itt is jól összeköti. Egészen az autópályáig sikerült kiterjeszkedni, viszont ennek akkor az a feltétele, hogyha lehet már autópályát építeni, és azt hiszem ezen a szinten már lehet, hogy akkor oldjuk meg a zajvédelmet, azt mindenképpen. Hány sávos? 3 sávos. Sikerült 2 sávossá tenni. De így most már jó lesz. És akkor már mindkét oldalt, hogy ne legyen csálé. Így zajvédő fal mellett aztán már azért el lesznek. És természetesen az átjárást azért biztosítjuk a tisztelt lakosoknak, hogyha valaki éppen el szeretne sétálni a gyárnegyedig, az megtehesse. Bár szerintem aki itt lakik, az nem a gyárnegyedbe fog dolgozni, de ki tudja. Mindig vannak meglepetések. Ő lesz a műszakvezető akkor. De akkor az meg nem fog sétálni. Zebrákat ugye úgy tudunk csinálni a CS1-ben, hogyha megváltoztatjuk az útnak azon szakaszát. Itt nyilván nem mi határozzuk meg modok nélkül, hogy hol lesznek a zebrák, de így is tud működni a dolog. Ezzel mondjuk nekem csak az a problémám, hogy az mire idáig beér a kukásautó, az nem lesz egy egyszerű helyzet, úgyhogy mindenképpen legalább egy ilyen utat kéne építeni, amit nem is enged meg. Hogy is van ez? Normál út? Normál út az viszont megy. Jó, akkor nem is kell nekünk ez a lezárás, teljesen fölösleges. És akkor ide még jöhetnek bőven házak. Itt úgyis kiváló a közlekedés. Ezek így egymásra épülve nem fognak annyira jól kinézni, úgyhogy akkor ide tegyünk egy természetes választóvonalat, ami most az utat fogja jelenteni, de ezt nyugodtan meg lehetne oldani akár kerítéssel is. Úgyis teljesen jól működik a dolog, és idáig be fog tudni jönni mindegyik autó. Itt akkor nem lesznek áru problémák, de innentől kezdve viszont már lehet ekképpen terjeszkedni. Parklife-os gazebo. Nagyon pici hatása lesz, de azért valamit mégiscsak jelent. Ide is még jöhet egy park, öles léptekkel haladunk 6500 lakos felé. Na, például azt szoktam mondani, hogy mondjuk a CS1-ben ezek a típusú kammersálok, ezek nagyon nem tetszenek, és szerintem ez a kocka, dobozszerű kinézet, ez nehezen is integrálható más épületekkel. Ez már jobb, de ez nem tetszik. Úgyhogy akkor ezt a kettőt le is rombolom. Ráadásul ugyanolyanok épültek meg, szóval az még egy további mínuszpontot fog jelenteni. Nézzük akkor itt a Frozen Farmlandnél, hogy tudjuk 5. szintre fölfejleszteni. A 4. szinttel már olyan dolog érhető el, mint például a mészárszék. Csak ahhoz, hogy a lölőről elnevezett épületet meg tudjuk építeni, ahhoz ki kell terjeszteni a farm területet. Az is igaz egyébként, hogy itt már majdnem benne vagyunk a bánya részben. És nem kaptunk új területet, hogy terjeszkedni tudjunk, ez majd csak a 6500-as népességnél jön el,
akkor viszont szerintem erre fogunk majd terjeszkedni. Még majd azon kell gondolkodni, hogy hol lesz a városháza, de valószínűleg egyébként, hogy amikor már lehet nagyobb épületeket építeni, akkor ez a Planet Field ez teljesen át fog alakulni. Ide pedig lehet majd egy erdőgazdaságot is fölhúzni, bár az erdők telepítése a legkönnyebb. Ide mögébe fog férni még egy park, úgy vélem, még akkor is, hogy egy picit rombolni kell. Sőt, legyen inkább az, hogy ide rakom be ezt a kávézót. Hát ez itt így hülyén néz ki. De igazából ezt is meg lehet oldani. Beépítek pár előre lerakott épületet. Mondjuk ezeket a koreaiakat. Jó pack egyébként, ez a koreai, de mint a City Skylines 1-nél a legtöbb pack esetében, akkor néz ki jó, hogyha te rakod le őket egyenként. És mint tudjuk, fákkal minden szebbé tehető, úgyhogy akkor fásítsunk. Nagyon jól néznek ki ezek a piros, zöld házak a téli terepen. Úgy látom, hogy egy újabb snow dump sem ártana. Illetve most már lehet útkarbantartót is építeni, az pont ide befér. Király. Szükség lesz egy új általános iskolára. Hát van ez az afrikai típusú, de ez eléggé barrakszerű. Mondjuk abból a szempontból jó, hogy ilyen nagyon pici helyen elfér, és ugyanazt a kapacitást jelenti. Úgyhogy akkor most ezt fogjuk lerakni. Gondolkozok rajta majd, hogy egy újabb trolli vonalat is létrehozzak. Azt szerintem meg már majd így fog hosszában jönni. Sokfajta épületet lehetne már építeni a unique buildingek közül is. Ezek tipikusan olyan épületek, amik a Snowfall-lal, illetve a téli várossal elérhetőek. Ezek más várostípusban nem érhetőek el, tehát ilyen például a hoki aréna, akkor a sípálya vagy sílesikló, a hókastély, a spa hotel, ez például a bobpálya, akkor a snowboard aréna, a télapónak a műhelye, természetesen a karácsonyfa, illetve az Igloo Hotel. Ezeknek nagyobb részét már teljesítettük is, tehát nagyobb részét már akár meg is tudnánk építeni, de ami most fog következni, az az, hogy elkezdünk hoteleket építeni. A hotelek zölden jelzi, hogy hova érdemes a hoteleket építeni. Kezdjünk egy ilyen budget hotellel. Itt láthatóak a különböző jellemzők. Ez mutatja meg, hogy kell, hogy legyen a közelben látványosság, kell, hogy legyen a közelben bevásárlási lehetőség, ez van, kell, hogy legyen a közelben iroda, ez még ugye nincsen, és még nem is lehet, ez majd csak következő szinten, illetve kell, hogy legyen a közelben természet. Általában a természetnél a lehető legegyszerűbb módszert szoktam alkalmazni. Fogom, befásítom, és már is 10-ből 10-es. Az első szinten 3 különböző hotel áll rendelkezésre, ez ugye az alap, ez a budget hotel, van akkor ez a hostel, ezt is le lehet pakolni, akár ide a park területén belül is. Ugye neki a bevásárlási lehetőséggel van problémája, ezen lehet segíteni. Ez ugye egy picikét mindig terelget, irányít is, hogy legyen bevásárlási lehetőség. Ugye már lehet látni, hogy növekszik az érték.
Akár egyébként, hogy ezt arrébb tudom passzintani, és miért ne tudnám, akkor még ide is föl lehet egyet húzni, és akkor már teljesen jók leszünk bevásárlásból. Ezen a téren kis fásítás. Csak lejjebb veszem a szerkesztőt, de még így se, nem baj, akkor egyenként is le lehet rakni. És elvileg mindjárt ezt is jobbnak értékelni, mondjuk már így is van belőle profitunk, tehát akkor az úgy már rendben van. Illetve van egyfajta hotel típus, ami viszont kifejezetten a természetet igényli, és kb. Más sem, ezek a faházak. Ez a rental cabin, ez kifejezetten csak azt igényli, hogy csend legyen, nyugalom legyen, és kb. Senki ne legyen a környéken. Esetleg némi parkos rész az jöhet, azt mindjárt be is fogom építeni. Természetesen elektromos áramra azért nekik is szükségük van. Egy kis játszótér is szinte meg is van oldva a dolog. Még egy park jöhet, vagy akár egy ilyen kis kávézó is, vagy akár a téli parkok közül is lehet választani. Most nézem, hogy ide. Na, ezeket is le lehet rakni. Csak a megfelelő utakról kell gondoskodni. És így alakul ki szépen fokról fokra a dolog. Most például ez fullas mind a kettő. Akkor nagy sikerre való tekintettel még egy harmadikat is odaépítek. Ha elérjük az 1000 profitot, akkor szintet tudunk lépni. Ez még itt nem fullos, de alakul a molekula. Beteszek még egy ilyen parkot, és mindjárt jó lesz. Itt már a környezettel van inkább bajuk. Szépen befásítjuk, amennyire tudjuk. És nagyjából ez is jó. Érdekes egyébként, hogy ez nem teljesen fullos, de ugyanannyi profittal jár, mint az, amelyiknél minden igényt ki tudok elégíteni. Milyen gyakoriak itt a tüzek? Építsünk majd nagyobb tűzoltóállomást. Ja, hát persze, hogy gyakoriak. Mert nem megfelelő az ellátottság. Akkor jöhet egy ilyen historical station, de az igazából nem lesz elég, ezek igazából csak dísznek vannak. Építsünk egy nagyobb, masszívabb valamit, és az már majd elég lesz nekünk. Mondjuk mehet ez ide, és innentől kezdve akkor csend mindenkinek, mert akkor ez meg kell, hogy oldja az összes tűzzel kapcsolatos problémát, de itt még mindig nem. Ennyi tűzoltóállomás lerakni. Bár mondjuk a City Skylines 1-ben ez nem meglepő, hogy a CS2-ben van az, hogy nem kell annyit lerakni. Na most fejlődnek második szintűvé a különböző gyáripari létesítmények. Igazából mire kivilágosodik, fogjuk meglátni azt, hogy mi lett a barna épületekből. Egyet-kettőt azért megtartok összehasonlítás véget, meg hát azok még nincsenek is ott, hogy fölfejlődjenek. Ez a jó vissza is esett a profitunk. Ilyen nagy mértékig elkezdtük a tűzoltóállomásokat építeni, de talán már látszik, hogy egy modernebb formát kapott az egész gyárnegyed, a csillaggyárak. Ide szeretnék valami jó kis parkot beépíteni.
meg lehet, hogy előbb-utóbb majd stadionra is szükség lesz. Ó, ez a Frozen Fountain, ez jól néz ki egyébként, hát drága is 1280 a fenntartása, de ez mondjuk lehet egy ilyen kis éke tud lenni ennek a résznek. Viszont akkor a távvezetéket rögtön le is rombolnám, mert az most már nagyon hülyén néz ki. Oké. Így is kapcsolódik minden mindennel. Ez egyébként, ez a fagyott szökőkút pont, hogy éjszaka látványos. Na, és akkor mutatom, hogy alakult át a gyárnegyed, mondjuk most akkora hóvihart kaptunk a nyakunkba, hogy az csakna. Ezeket a barna épületeket fölváltották az ilyen szürkésebb kinézetűek. Ez elég brutál. Nagy ez a hóvihar. Nem baj, addig megcsinálom akkor itt a környezetét a dolognak. És akkor lehet ide egy szép installációt készíteni. És egyáltalán nem baj, hogy ezek a fák rögtön teljes életnagyságukban jelennek meg. Így már egészen jól tud ez kinézni. Picit a külvárosi részbe raktam, de hát nem baj, majd ide még be kell építeni valamit. Nem akar a népességünk növekedni, de most segítünk ezen. Most már érjük el ezt a 6500 lakost, meg még ide tudunk építkezni, bár ez az, amikor már mindenhova is építkezik az ember, csak már elérje a következő szintet, hogy nagyobb házakat is tudjon építeni, utána pedig megfordul a dolog, és csak nagy házakat kezd el építeni, hát az se feltétlenül jó. De most már úgy tűnik, hogy öles léptekkel fölfele megyünk. Közben váltunk egy zenét is. Következzék a 80-as évekből, menjünk előre a 90-es évekbe. Hölgyeim és uraim, a 90-es évek popja következik. De csak a reklám után. Van egy olyan érzésem, hogyha én itt elkezdem felújítani az utat, akkor ezek szintet fognak lépni, ami azt jelenti, hogy többen is fognak beköltözni. És így is van. Sikeresen elértük a 6500-as lakosságszámot, ami tulajdonképpen mérföldkőnek is tekinthető egy CS1-es város életében, mert innentől kezdve sok más egyéb mellett megjelennek a nagy népsűrűségű zónák, illetve az irodai zónák is. Következő cél pedig a 9000-es lakosság lesz, de azt már könnyebb elérni nagyméretű épületekkel. Ez a szint tehát, ahogyan az előbb is mondtam, mérföldkőnek tekinthető, abból a szempontból, hogy itt jelennek meg először a nagyobb méretű épületek, és innentől kezdve ez végig is fog bennünket kísérni. Hogyan tudjuk ezt úgy kialakítani, hogy realisztikus legyen, ne folytogassák egymást az épületek, hogyha vesszük alapul a városnak a természetes fejlődését, úgy minden városnak, akkor ez nem úgy fog kinézni, hogy gombamódra elszaporodnak a különböző nagyméretű épületek, hanem bizonyos kisebb épületeket felváltanak nagyobb épületek, tehát ez azt fogja jelenteni, hogy például mondjuk itt a trolli vonal környékén ezt át lehet húzni, pontosabban előbb megszüntetjük a kijelölést, és akkor most ráhúzzuk a megfelelő, nagyobb
rezidentált, és hogyha minden jól megy, akkor ez mindjárt be is fog épülni. És így elkezdi az ember tulajdonképpen ilyen foltokban megépíteni az egészet, hogy egy természetes, realisztikus hatást nyújtson. Általában én azt szoktam csinálni, hogy egyrésztről a közlekedési útvonalak mentén alakítom ki ezeket, másrésztről ott, ahol mondjuk valamilyen ismétlődés, szerűséget látok, ott fogok beavatkozni, illetve ott, ahol esetleg nagyon rondának találom az adott épületet. Például mondjuk itt is van egy ilyen. Aztán ide persze különböző épületek fognak majd felépülni. Ugye a City Skylines 1-ben a legnagyobb zónázott épület a 4x4-es, a City Skylines 2-ben a 6x6-os, ami nagyon jó volt, hogy ezt megcsinálták, mert ezzel tulajdonképpen az egykori SimCity-s életérzést hozták vissza. Ide például rögtön látom, hogy ki lehet alakítani egy nagyon jó kis lakóparkot, úgyhogy ezt is meg fogjuk most tenni. Ezeket itt eldózerolom. És hogyha közben persze van egy ötlet, akkor az ember tud korrigálni az eredeti elképzelésein. Mondjuk itt van egy ilyen jó kis L-alakú lakópark, igazából L-alakú házakból áll. Gyakorlatilag ide már csak pár fát kell berakni, vagy akár lehet azt is, hogy mindjárt megfelelően le fogom térkövezni, amint nem lesz már sötét. Mondjuk ezen tudunk segíteni, hogy kilövöm a sötétet, és megnézem, hogy mennyi térkövet lehet berakni. Itt mondjuk írd és mond egyet, de ez sem probléma. Ide még egy kisebb szobor, mondjuk így el tud férni. És akkor, hogyha ezt középre helyezem, akkor tulajdonképpen meg is van oldva ez a parcella. Természetesen majd irodákat is kell építeni, de először megcsinálnám akkor ezeket a zónákat. Lehet úgy is, hogy ilyen foltokban épül át, vagy lehet úgy is, hogy parcellákban gondolkodunk az egészről. Hogyha parcellákban gondolkodunk, akkor figyeljünk az egységes építkezésre. Tehát például mondjuk itt is lehet egy ilyet alkotni. Közben már mindenfélét ajánlgat nekünk itt a játék a tőzsdétől kezdve az irodákig, majd az iroda lesz a következő. Különböző színvariációban épülnek föl. Még ez nekem itt nem annyira tetszik, de úgy tűnik, hogy más színt most nem kapok. Na, még egy kísérlet, még egy próba. Ctrl-C, Ctrl-V, és nem. Jó, ha nem, hát nem, akkor ez így marad, de mondjuk annyira nem tetszik, akkor viszont ez se legyen zöld, please. Ó, ez meg most így fehér. Jó, akkor hogyha mind a kettő különböző színű lesz, akkor én azzal már megelégszem. Oké, tehát Ctrl-C, ha nem nyomod be a Ctrl-V-t, akkor megváltoztatja a színét, ha Ctrl-V-t nyomsz, akkor és úgy rakod le az épületet, akkor úgy látom, hogy nem fogja megváltoztatni a színét. Jó, itt is kialakítottunk egy parcellákat, City Skylines 2-es tartalomban, a korábbiakban már mondtam, hogy érdemes parcellákban gondolkodni, így aztán akár az egészet át lehet majd alakítani nagyvárosias jellegűvé. Ide lehet, hogy egy nagyobb park már jobban fog elférni, a kocsolyapálya az nem. Ebben az esetben ugye én mindig szoktam használni a Find It modot, és megnézzük, hogy melyek azok a ploppable parkok, amelyeket le lehet rakni. Ez 8x8-as. Akkor nézzük csak ide. Egy ilyen 8x8-asat. Ez már mondjuk nem is olyan rossz. Egy curling park. Illetve vannak itt különböző hotelek, illetve ami pont ide fog illeszkedni, úgy nagyjából az a Fire Pit Park. És
A véletlenek tudnak ilyet szülni, hogy akkor a helyére elkezdtek fölépülni ilyen egyszer egyes házak. Szerintem ezek annyira aranyosak, hogy hagynám őket. Amúgy egy utat terveztem ide építeni, de igazából az egy eléggé jó ajánlat lehet valakinek, hogy egy ilyen park mögött, illetve előtt lakjon. Úgy tűnik, hogy egyre sürgetőbb a temetői probléma, pedig van egy temetőnk, valahol legalábbis volt, csak megtelt. Az akkor egy másik történet. Jó, akkor le kell rakni még egy temetőt, szerintem ide például, teljesen jó lesz. A trolli garázs mellé, ez olyan kis magányosan áll itt, úgyhogy ide szerintem mögé beépítem a legelső irodát. Krematóriumot még nem lehet építeni, úgyhogy az majd egy következő kör lesz, egyelőre marad a temető. A City Skylines 2-ben korábban lehet krematóriumot építeni, illetve azt hiszem, hogy ki kell fejleszteni a development pointok segítségével. Nézzünk további épületeket, amiket le lehet dózerolni, illetve újra lehet gondolni. Ezt jelöltem itt ki. Itt például ezt is nyugodtan lehet meg négyszerezni. Ha jól látom, ez majdnem jól is épült föl. Próbálkozni kell vele egy ideig. Ez mondjuk már elfér, hogyha sréhen egyformák, és közébe lehet húzni egy kis utacskát, csak lazán. Következő célunk a 9000 lakos. Azon gondolkodom, hogy hogyan lehetne majd még javítani a közlekedésen. Valószínű, hogy még egy trolli vonallal, bár most akár már metrót is lehetne építeni, villamos pedig már régen, vonatot és monorélt azt még nem, az majd egy következő kör lesz. Váltsák föl a kisebb kammersálokat, irodák, és így próbáljuk meg természetesen, organikusan kialakítani a várost. Több területet lehet kioldani, nekem ez a legszimpatikusabb. Itt még be tudunk építkezni, ez egy kicsit túl messze van, ez már kioldott, ez is messze van, ez meg alig beépíthető, úgyhogy akkor mehet a dolog. Nézzük meg a trollibuszok kihasználtságát, hát nagyon szépen alakul. Több mint 450-en használják városszerte. Jöhet mindenhol az útfelújítás, és lassan egyre több helyen fogják átvenni az uralmat a nagyobb rezidentálok, illetve az irodák. Néhol meg lehet próbálni a nagyobb méretű kammersálokat is, de ezzel csak óvatosan, mert elég sokat elvisznek a rávonatkozó keresletből. Itt tudunk nézni valami jó kis 4x4-es épületet. A Brooklyn and Queens épületeket egyelőre még nem erőltetném. Itt rá tudunk szűrni arra, hogy csak a rezidentálok jelenjenek meg. És akkor vannak kisebbek és nagyobbak is. Ez alapján lehet erről gondolkodni. De úgy láttam egyébként, hogy maga természetességében jobban tud ez adott esetben kialakulni. És akkor utána az már ad egy ötletet arra, hogy hogyan tovább. Például itt van egy ilyen bérház, ezt nem feltétlenül négyszerezném meg, de ha egymás felé fordítom, akkor az jó lesz. Mindjárt mutatom is, hogy mire gondolok. Ez teljesen egyforma, ez itt teljesen jól is van. És akkor ide lehet keresni egy beilleszkedő parkot, akár a téli parkok közül is. Pont a korcsolya pálya nem fér el, bár egyébként elfér,
abban az esetben, hogyha föláldozzuk itt az utat. Jó, hát áldozzuk föl, és akkor mi az, ami jöhet a korcsolyapálya mellé? Hát némi kis üzlet. Ezt is persze meg lehet építeni manuálisan. Fogadjunk, hogy könyvesbolt fog épülni. Hát nem csalódtam bennetek. Könyvesboltot alakítottak ki a korcsolyapálya mellett. Nem feltétlenül így gondoltam. Én mondjuk vagy egy ilyen borszaküzletre gondoltam, vagy valami másra, de igazából maradhat ez így is. Hát nem ez a város lesz a piások városa, maradjunk annyiban. Illetve azoknál az épületeknél is el lehet rendelni a változást, amelyek valami miatt nem működnek. Itt problémaként jelzi, hogy nincsen elég képzett ember, most viszont már lehet kampuszt építeni. Szerintem ezt meg is fogjuk tenni, csak egy a probléma, hogy a kampusznak borzasztóan nagy hely kell. Viszont esetleg ide a sétáló utca mellé ez elképzelhető. Akkor azt fogjuk csinálni, hogy ugye azt mondtam, hogy itt a sétáló utcának meglegyen a környezete, ide jöhetnek a nagyobb házak, csak így fokozatosan. Ahogyan a City Skylines 2-ben már megszokhattuk, akár vegyesen is. Ugye itt milyen jó lenne, hogyha lehetne sorház is. Ez például itt rögtön nem tetszik, tessék átépülni. És akkor ide gondoltam valahova a kampuszt, ki is alakítom neki a helyét. Ez el fog vinni ekkora helyet, ez tapasztalat. Mire 5. szintű lesz. És általában az is tapasztalat, hogy az első 2 szinten ez még inkább ráfizetés. Legyen úgy, hogy itt lesz a fő csapás irány, és akkor úgy, hogy megadjuk ennek a módját, így fogom, és így ennek megfelelően alakítom ki a kampusznak a bejáratát. Meg kell azt nézni, hogy mekkora területet fog ez igénybe venni. Ez az Administration Building, ez így nekünk már nagyon jó lesz. És akkor innentől kezdve több lehetséges alternatíva van. És akkor lehet neki egy ilyen kis kanyart csinálni. Mivel kampuszról van szó, hát de teljesen jól fog illeszkedni a parkoló is. Na most mi a helyzet akkor, hogyha ez nem igazán szimmetrikus, mint például most? Ebben az esetben pár fa telepítése csodákat tehet. Sokkal kevésbé lehet észrevenni a hiányt. Ezzel meg vagyunk, jöhet a kampusznak a kialakítása. Ez a lehető legegyszerűbb kialakítás, majd úgyis be lehet építkezni. Itt a későbbiekben. Általában, hogyha egy realisztikus kampuszt akarsz, akkor az a szabály, hogy a különböző nagyobb épületek, mint például mondjuk a Study Hall fog menni ide a közepére a kampusznak, egyébként ez még itt el is fér, és az ilyenek, mint kollégiumi szobák, ugye ez a dormitory, ez a kollégiumi szobát fogja jelenteni, ezek fognak menni majd a szélére. Szépséghibája a dolognak, hogy persze az áramot itt is meg kell oldani, úgyhogy akkor itt valahol ez egy ilyen könyves, ez lesz a groundkeeping, na ezt végképpen ide a szélére kell tenni, és a könyvklubot is mondjuk így ide. Aztán ez majd fokozatosan ki fog alakulni, és ha így húzom be, akkor már nem lesz olyan ronda.
többihez pedig majd lehet parkokat tenni, és így tovább. Hát sajnos a Parklife parkjait, hogyha jól tudom, akkor nem lehet itt alkalmazni, úgyhogy itt csak a kampuszos épületek mennek, viszont itt is be lehet keverni például irodákkal, sőt, a Trade School esetén, ami gyakorlatilag főiskolát, kereskedelmi főiskolát fog jelenteni, vagy üzleti főiskolát még inkább. A trade az ugye kereskedelem, de itt inkább arra gondolhatunk, hogy üzleti főiskoláról van szó. Az üzleti főiskola esetén akár még az is működhet, hogy különböző gyáripari létesítményekkel kevered az adott kampuszt. Ideig tudunk fölmenni, és még itt is kell vagy egy átkelő, vagy egy felüljáró, most az utóbbit választom. Azt tetszik viszont, hogy a CS1-ben, minthogyha könnyebben lehetne építeni a felüljárókat, igaz, hogy meredekebbek, de jobban lehet őket tervezni, és hát mint mondottam, a lépcső az még mindig nagyon szükséges lenne a játékba. Ide jöhet egy curling pálya az Orbis Hillshez. Most már egyébként arra kell törekedni inkább, hogy ezeket tudjuk fejleszteni. Egy trollibusz vonalat is lehet indítani egészen a kampuszig, úgyhogy ez föltárja az Orbis Hills-t is, a fényszögdombokat vagy hegyeket, legyen itt szerepe a Planet Fieldben. Te itt mit csináltál? Jó, mert nem lőttem be a Historical Buildinget. Itt ez megváltozott. Ami alapból letett a játék, ott be kell lőni a Historical Buildinget, különben megváltozik. Ó, meg itt is. Na, tehetsz egy szívességet, de jó nagyot. Na, akkor itt ezt most rendbe fogom rakni. Tehát, most már jó lesz, amit már így Move It móddal rak le az ember, az már alapból Historical Building lesz. De ami így épül föl, hogy magától, az idővel tovább fog fejlődni. Mint például itt nem is jól épült föl. Ugye azért azt el kell mondani, hogy ez egy kétélű dolog, hogyha így magunk rakosgatjuk le az épületeket, mert onnantól kezdve nem fog változni, amennyiben úgy van beállítva a Plop the Growable mód, hogy be van nyomva ez a funkció. Már is mutatom, hogy Make Plopped Growables Historical. De egyébként azt is lehetne, hogy mindegyikre beállítjuk, hogy Historical Building legyen, vagyis mindegyik maradjon úgy, ahogyan leraktuk, de az nem lenne jó. Én vegyesen szeretem ezt alkalmazni, mert így látom is, ahogyan fejlődik a város. Na de például ezek a kis cuki házak, ezek maradjanak meg így, mert ez már itt nem tetszik. Úgyhogy itt mindegyiknek odaadom, hogy Historical Building legyen. A CS1-nél az egy igen nagy probléma, és ez tulajdonképpen majdnem mindegyik épületre, majdnem mindegyik kiegészítőre érvényes, hogy a harmadik szinten jelentősen megváltozik az épületnek a kinézete, 5. szintre meg bizonyos alkalmakkor rettenetesen ronda tud lenni. Ennek elkerülése véget alkalmazzuk a Historical Building jelölést. A CS2-ben szerencsére ezt már kidolgozták úgy, hogy nem történik jelentős változás az épületben, csak kibővül az épület, de az alapvető forma az nem változik meg. Vissza ide az építkezéshez, meg fogjuk oldani akkor ezt a részt.
trollibusszal. Itt fog bejönni, tesz egy kört, és így fog majd kijönni innét. Igazából ez akár fölfejleszthető 2x2 sávosra is, és én azt szeretném, hogyha az Orbis Hillsnek a nagyobb részét is föltárja. Elsőre nem fognak ennek örülni a rezidentálok, bár most meglepően jól fogadják a dolgot. De utána, amikor majd a trolli itt megjelenik, már mindenképpen pozitívan fogják ezt fogadni. Itt vagyunk már a Planet Fieldnél. Gyakorlatilag azt nézem, hogy akár itt erre is eljöhetünk. Itt végig megyünk ezen a vonalon, és akkor a következő fog történni. Itt bekanyarodunk, találkozik mind az 1-es, mind a 2-es vonallal, föltárja ezt a déli részt, és akkor itt kell valahogy megoldani azt, hogy ide is jusson belőle. Hú, ez itt nagyon be van építve, de lehet ezen is segíteni. Move it móddal. Egy érdekes irányt fog venni, de igazából ez nem baj. És akkor egyelőre szerintem itt fog végállomásozni. Ez egy nagyobb mértékű átalakítást tesz szükségessé. Hoppá! Általában az ilyen trolli végállomások helyére szoktam postát építeni. De úgy látom, hogy most elégséges ez a szolgáltatás. És még nem értük el a második szintet, viszont lehetne rendőrakadémiát építeni. Jó, akkor ezt a postát áthelyezem ide. Innét kipöckölöm a rezidentálokat, és akkor pár fával ez meg is oldott. Indulhat is a 3-as számú trolli útvonalának a kijelölése. A meteorit kerteknél 3-szor is megáll. Itt kapcsolódik a 2-essel. Itt rámegy az 1-es vonalára, de csak egy közös megállója lesz vele. Általában az a tapasztalatom, hogy nagyon nem szereti a játék ezt a nagy közösködést, vagyis hogyha sok közös megálló van, nem igazán a fonódó hálózatok pártján van, már abban az értelemben, hogy ne legyen túl sok közös szakasza a két vonalnak. Itt még ezt megcsinálom. Szerencsére a CS1-ben ezzel semmi probléma nincsen, hogy menet közben kell újra tervezni,
Szóval az a lényeg, hogy ez nem egy Citizen Motion. A Citizen Motionben ott támogatott volt a fonódó hálózat is, itt olyan mértékig támogatott, hogy hát persze fonódjon, de azért lehetőleg túl sok közös szakasza ne legyen a történetnek, viszont már lehet látni, hogy mennyien várnak rá. 3-as számú trollibusz vonal legyen ez a pirosas, barnás. Általában én mindig a piros szín, illetve annak változatait szoktam választani. És beállítom még erre a típusú trollibuszra. Egyébként van többfajta trollibuszom is, például itt van ez a Trollino is. Jó, akkor most választjuk ezt a Trollinót, ez egy letöltött forma. Egyre gyorsabban bővül a város, szerencsére. És akkor most már be tudjuk fejezni a Merkur sétáló negyedet is. Ha valamit be kell áldoznunk, akkor már minél kevesebb áldozatot hozzunk. Így ez teljesen jó is lesz nekünk. Igen, ez egy érdekes megközelítés, hogy gyalogutakat húzunk a sétáló utcák közé, de tapasztalatom az, hogy nem néz ki rosszul, és mind a kettőt használják is, úgyhogy ugye ezzel nem is kell összeveszni. Itt nem tetszik a dolog. Ez alapvetően jó, de ezek itt már nem egységesek. Úgyhogy ez nem fogja elkerülni a bulldózeremet. Viszont ide még egy ilyet le lehet rakni, és többet nem is tennék, mert az már csak egy túlzsúfoltságot okozna. És ide még beférhet, ha kell nekünk park, mondjuk úgy látom, hogy park az nekik nem kell, nézzünk valami mást. Egyetem az van, általános iskola és középiskola nincsen, rendszeresen mindig a high school helyett főiskolát mondok, pedig az középiskola, nem azért, mert nem tudom, de valahogy sikerül elfelejteni, akkor még egy középiskolát ide föl tudunk húzni, és akkor ezzel is el leszünk egy darabig. Hogy szuperálnak a trollibuszok. Fullosan megy. A 75-ből mind a 75 kapacitást kihasználja. Lassan szerintem most már itt az ideje, hogy egy nagyobb vízpumpát is építsek. Ennek még úgy sem kell, csak az áramellátást kell megoldani. És ide akkor még unique buildingként a rendőr akadémia is letehető. Ez jelentősen fogja növelni a presztízst. Természetes, hogy a tereprendezésről elfeledkeztem. Látszik is, hogy mennyire ráncos szegény terep. Legalább akkor itt a rendőr akadémiánál kialakítjuk a helyét. Na most gyere vissza, és így valamivel akkor jobb. Hát fölfele megy az út mellette, de mégis oda lehet találni. Ezt akkor a Ki Anarchinak köszönhetően le lehet védeni némi szegéllyel, úgy sokkal jobban fog kinézni. Persze paralel mód nélkül kicsit nehezebb, szebbet alkotni, de azért a dolog működhet akár. Kicsit közelebb kerül egymáshoz.
két stráda szakasz, itt pedig már el tud válni egymástól, és hogyha tovább akarjuk díszíteni, akkor természetesen van arra lehetőség, hogy akár ilyen elválasztó kerítést is építsünk be a két stráda rész közé. Nagyon is jól tud ez kinézni. Mindig nem sikerült fölfejlődnie második szintre az egyetemnek, de ezzel mindjárt segíteni fogunk, csak itt a szegély meghúzását sikerüljön befejezni. Hát ez nem kevésbé idegölő, mint a CS2-ben. Na, valahogy így. És ami esetleg így megmutatkozik, azt szépen le lehet fedni, és már is nem néz ki olyan borzalmasan. Ide is lehetne persze szegélyt tenni, ha az ember akarná. Van, amikor jobban sikerül, van, amikor kevésbé jól. Lehet, hogy most 4 óra játék után már a kevésbé jól verzió érvényesül. Ez is itt mekkora nagy batár lett. Jó fölépült itt a hegyoldalba. Ezzel is lehet, vagy a Move It, Page Up, Page Down gombbal le is lehet nyomni, az is működőképes lehet. Hogy felfejlesszük a kampusz szintjét, arra mutatok egy hatásos megoldást. Ugye a probléma az kettős. Egyrésztről, hogy nincsen elég diák, aki ide járjon. Ezen lehet segíteni, mert gyakorlatilag építek még egy ilyen dormitoryt, vagyis kollégiumi szállást, és nagy valószínűséggel meg lesz az 500. Egyszer, meg még egyszer. Így már akkor majd előbb-utóbb meg lesz oldva ez a probléma, hogy mennyien járnak a kampuszba. Nyilván ez dinamikusan változik, ami viszont nagyobb gond szokott lenni, hogy akadémiai remek műveket, mesterműveket kell létrehozni. Többféleképpen lehet erről gondolkodni, azt is lehet, hogy több alkalmazottat veszek föl, de ez állandó kiadást fog jelenteni, vagy azt is lehet, hogy adok egy ilyen egyszeri támogatást, és akkor nagyobb eséllyel tud kialakulni ilyen akadémiai remekmű. Általában én különösen az alsóbb szinteknél az egyszeri támogatást szoktam választani, és utána van az, hogy több embert veszek föl. Közlekednek azért a trollival is, majd a későbbiekben ezt a hatalmas nagy területet kell kialakítani megfelelően. Jöhetnek ide még további high density rezidentálok. Hogyha CS2-ben lennénk, akkor most tölteném ki ezeket a közöket különböző sorházakkal, de a CS1-ben a sorház az még kvázi ismeretlen fogalom, legalábbis nem jelenik meg önálló zónázott épületként. A termelés mennyisége már bőven elég egy 5. szintű gyárhoz, ami még nem elég, az itt dolgozó embereknek a száma. Hogyha pedig akarunk segíteni a termő képességen, akkor lehet egy picit csalni a mod segítségével, és jöhetnek ide mindenfajta épületek, hogy el tudjuk érni a következő szintet a farm területén is. Úgy tűnik a halálozás változatlanul nagy probléma, akkor kelleni fog még egy temető. Mondjuk úgy
ide. Illetve ígértem egy szaunát, ez nem csak a Snowfall térképeken építhető meg, de a Snowfall DLC-vel jött be értelemszerűen. Nézzük, hol tudom még én a környéket átalakítani. Hogyha jól látom, egyébként most már városházát is lehetne építeni. Valami olyan helyen kéne kialakítani, ami központi. Ide majdnem el is fog férni. És lehet, hogy ide pont be lehet passzintani. Pont. Akkor ezzel a városháza kérdését meg is oldottuk. Pont itt, ahol a két trolli találkozik, van egy nagyon pöpec kis városházánk. Nézzük meg, mi lesz ebből. És azzal gyakorlatilag szerintem el is fogjuk érni a 9000-es lélekszámot, ami már megint egy következő szintet fog jelenteni. Igen, lehet látni, hogy azzal, hogy adtunk némi támogatást, már egy akadémiai remekmű született, úgyhogy akkor ezt én még egyszer el fogom követni, ezt a dolgot, és akkor azzal az akadémiai remekművek már meg is lesznek, valószínűleg, és az emberek meg majd szerintem megjönnek maguktól. Mert ez ilyen dinamikusan változó dolog, hogy mikor, mennyien vannak. Ez a kettő, itt nekem tetszik, ez maradhat is, ez a kettő nem tetszik. Azért még meglátom, hogy mi épül föl. Még ez is jó. Tényleg nagyon nagy igény van most a rezidentálokra. És ezzel sikerült elérnünk a 9000-es lélekszámot, amellyel már monorélt lehet építeni, illetve vasútállomást is. A vasútállomásnak alapvetően két helyet lehet kijelölni, ez itt az egyik, itt a kanyarban, ez pedig itt a másik. Mivel a vasútállomásnak a környezete általában egy városban nagyvárosias jellegű, ezért inkább ide jelölném ki a helyét. Ez most még nagyon senki földje lesz, de a későbbiekben majd ezt lehet kibővíteni, illetve ide lehet majd tervezni egy egész önálló városrészt. Ehhez először is meghosszabbítjuk az utat, ide amúgy is el fog férni egy lehajtó. Itt rögtön át is megyünk majd egy hídba, de szerintem gondoljunk a jövőre, és akkor már rögtön építsük úgy, hogy ez legyen 2x2 sávos. Már csak azért is, mert itt is 2x2 sávos, hogyha ezt itt arrébb teszem, akkor ennek lehet itt egy folytatása. Most megint csalni fogok, használom a Move It módot, mert miért is ne. Egyszerűbb ezzel az életünk, akárhogyan is nézzük. Rendben, be is van kötve. Ide tudok valami új típusú hidat felhúzni. Például ide jöhet ez az amerikai típusú híd, ide pedig az európai típusú 4 sávos. A hidaknál általában érdemes addig kísérletezni, amíg ilyen egyenesen meg nem tudja húzni. Tehát megmutatom, hogy mire gondolok, így is meg tudná húzni, vagy akár így is, hogy ilyen alacsony legyen, de célszerűbb úgy meghúzni, hogy egyrésztről szépen nézzen ki, másrésztről a hajóknak is legyen helye. Úgyhogy lehet, hogy azt is fogom csinálni, hogy itt még ez mehet egy picit, és akkor inkább ilyen típusú híddal fogjuk megoldani ezt a dolgot. Itt már mehetünk lefelé, és innentől kezdve pedig szépen rábocsájtjuk erre a vasútvonalra az utat.
Igazából itt is híd kéne, vagy a vasutat kell valahogyan majd magas vezetésben megoldani. Amit egyébként meg is lehet oldani, hiszen a különböző Content Creator Pack-ek segítségével, ugye itt van a Train Station Content Creator Pack, itt majd lehet különböző transport hubokat létrehozni, de ez csak 14 000 lakostól, úgyhogy egyelőre kijelölök valami nagyon alapvető megoldást. Ez a Historical Train Station egyelőre nekünk jó lesz, most még úgysem számítunk túlságosan nagy forgalomra. Ugye az a feltétele a vasútvonal építésének a CS1-ben, hogy legalább egy vasútállomást rakjunk le, a CS2-ben ugye ezt még megelőzi az, hogy le kell pakolnunk egy remízt is, pontosabban kocsiszínt, de a kettő az lényegében ugyanazt jelenti. Villanyvíz, ahogyan szoktuk, illetve majd a fűtés is jöhet. És alapvetően erről már rögtön az elején úgy próbálok gondolkodni, hogy több vágány pár legyen itt, mert az az, ami reálisan néz ki, különösen nagyváros esetében. Ez most még ilyen, de ez amint elérjük a 14 000-es lélekszámot, majd át fogom építeni. De most nekünk ez teljesen jó lesz, és mögé jöhet majd az igazi nagyváros, aminek most már elkezdem kialakítani a struktúráját. A nagyvárosias területnek általánosságban az a jellemzője, hogy nagy széles utak vannak, illetve kevesebb benne a kanyargós rész. Tehát itt inkább a sakktáblaszerű elrendezés az, ami működhet. Ugye itt aztán bőven van lehetőség, mert hogyha megnézzük, akkor például akár ugye a meteorit kerteket is össze lehet kötni egy úttal. Tegyük is ezt most meg. Akár ezt így is meg lehetne építeni. Amúgy egyébként nem néz ki annyira rosszul, viszont akkor legalább annyit tegyünk meg, hogy picit fölemeljük ezt. Hát, ha itt a későbbiekben hajók is fognak elmenni, és akkor majd még jó lesz ez nekünk. Azt mondom, hogy ebből a típusú konzolos hídból ebből 3 a maximum, ami szerintem úgy jól néz ki. Több az már csak akkor, hogyha nem ferdén építjük. Most én szándékosan ferdén építem, mert hogy próbálom az A-ból B-be variációt megvalósítani, és ide egészen biztos, hogy egy körforgalmat is fogok beépíteni. Az A-ból B-be azt úgy értem, hogy a lehető legrövidebb úton jussunk el. Ide jöhet a szokásos körforgalom, már amennyiben ezt jól húztam meg, de ez még nem teljesen jó. 250, 250, itt meg 300, akkor ez ilyen ellipszis lenne. Ezen akkor módosítsunk. És akkor most jöhet a körforgalom. Egyébként még itt is vigyázni kell arra, hogy ne krumplit rajzoljunk, mert a játék hajlamos rá, de picit ügyeskedni kell vele, hogy ez rendben legyen, de innentől kezdve egészen jól lehet kialakítani a városszerkezetet. Nyilvánvalóan a sugárútban nem így fog belemenni a kisebb út, hanem szépen így rábocsátjuk. Visszakötöm a villanyt. Ide, erre a középső részre víztoronytól kezdve gyakorlatilag bármi kerülhet. Mivel azt mondtam, hogy nagyvárosias környezet az tipikusan szereti a nagyobb utakat, ezért megpróbáljuk ezt itt is meghúzni. Ha nem adja meg magát, akkor
így fogunk rajta segíteni. És itt is tulajdonképpen, ahogyan tetszik, ugye itt is lehet alkalmazni például ezt a European stílust. Itt talán már ezen a havas terepen is jobban látszik, hogy milyen lett a járdának a kinézete. És akkor így szépen fel lehet osztani fokról fokra az egészet. Ide még egyelőre nem jutottak el a hókotrók, de előbb-utóbb az is meg lesz. Próbáljunk egységesen építkezni, illetve használjuk ki az After Dark kiegészítőnek az előnyét, hogy lehet bicikliutakat is építeni. Ezekről egyébként rendszeresen el szoktam feledkezni. Itt majd mehet tovább az út, és ide akár menet közben szoktak jönni a legjobb ötletek, egy ilyen Broadway-szerű utat is ki lehet alakítani. Ugye New Yorkban minden sugárút, minden avenue az egyenes, saktáblaszerű, kivéve a Broadway-t, amelynek a mentén a különböző színházak, illetve szórakoztató létesítmények helyezkednek el. Ez itt mehet erre, és akkor így tovább lehet ezt tolni, és akkor szépen felosztjuk fokozatosan ezt a zónát, és a későbbiekben majd ezt be is lehet építeni. Itt mivel úgyis nagy épületek lesznek, próbálom elkerülni azt, hogy kanyarok legyenek, tehát amikor kanyarintom az utat, akkor is próbálom egy meghatározott szögben, hogy mellette is egyenesen épüljön az út, annak érdekében, hogy majd ezek a nagy épületek, illetve felhőkarcolók jobban elférjenek. Itt, ha van egy ilyen kisebb probléma, az nem gond, akár meg lehet oldani így is. Ebből nem csinálunk problémát, és egyelőre azt mondjuk, hogy ezt itt átvezetjük, és egyelőre itt vakon fog véget érni egy alagútba, de ezzel kapcsolatosan is lesznek majd lehetőségek. Például ilyenkor rögtön gondolkodik az ember azon, hogy ide akár mondjuk egy jó szoros beépítésű vidámpark is elférhet majd. És mondom, általában az emberek menet közben szoktak jönni a legjobb ötletei. Azt az egy aranyszabályt érdemes megtartani, hogy azért lehetőleg ne túlságosan sokszor szakítsuk meg úttal ezeket a gyűjtő utakat, vagyis collateral roadokat. Itt még, hogyha kiütjük a lábat, akkor még tovább lehet terjeszkedni. És így tovább. Az lenne a lényeg, hogy úgy nagyjából minden zónát sikerüljön felosztani. A CS1-ben azért ez alapvető, jó tanácsnak mondható, hogy próbáljuk meg azt elérni, hogy mondjuk legalább a 80-90%-ában egy adott területnek megjelenjenek ezek a négyzetrácsok, mert ugye oda fog az épület beépülni. A CS2-ben ez szerencsére már kevésbé fontos, hiszen nagyon sok egyéb lehetőség van, amivel ki lehet tölteni ezeket a zónákat, például a kisebb parkok, illetve ugye megjelent nyár végén ez a padozatrajzoló eszköz, most így nem igazán tudom máshogy mondani, de az a lényeg, hogy a különböző tilesokat ki lehet terjeszteni a parkoknak a területét is. És szerintem aki képben van a CS2-ről, különösen a Detailers patchet, ugye nyilván mindannyian használjuk, mert hát ugye ezt ingyen patchként kaptuk meg, akkor azt tudja, hogy miről beszélek.
Aki pedig nem, az nézze a CS2-es tartalmakat, amikből januártól kezdve megint heti rendszerességgel számíthattok legalább egyre. Ezt így is ki lehet itt tölteni. Ez egy elég érdekes kreáció, de majd meglátjuk, hogy hogy fog működni. Ezt még a későbbiekben akár újra is lehet gondolni. A lényeg az, hogy valami alapvető formát adjunk a dolognak, és hogyha ez megvan, akkor már sokkal egyszerűbben fogunk vele boldogulni. A későbbiekben nyugodtan lehet változatosan alkalmazni az utakat, az is csak jobbá tudja tenni a várost. Ha ez itt mondjuk nem tetszik, mert nekem mondjuk kevésbé tetszik, ez a szörnyedvény, amit itt alkottam, akkor leromboljuk és megpróbáljuk újra berendezni. Például akár így is. Az mondjuk persze, hogyha ilyen komplexumok alakulnak ki, azzal semmi probléma nincsen. Aztán lehet, hogy majd ezeket mind át is kell fazonírozni nagyobb úttá. Ezt már akkor nem tekintjük Collateral Roadnak. Ide majd lehet valamilyen érdekesebb parkot betenni, és itt pedig jöhetnek majd szórakoztató létesítmények is. Ez majd még úgyis ki fog derülni, hogy mi fog ide kerülni. Akkor én elkezdek beépítkezni. Itt a vegyes építkezést fogom szem előtt tartani, vagyis irodától kezdve a különböző rezidentálokig minden jöhet. Meg egy szemétégető is, nagyon gyorsan. Mert szemét problémáink vannak. Ide, mivel ez egy vasútállomás, nyugodtan le lehet rakni akár a Railroads of Japannak is ezt a nagyobb méretű parkját. Ebből én rögtön szeretek többet is lepakolni, mert ez egy valódi teret tud jelenteni a vasútállomás előtt, aztán a későbbiekben majd ezt megfelelően ki lehet alakítani. És itt azért próbáljunk meg szintén megfelelő távolságot tartani, illetve ide is jöhet egy szemétfeldolgozó. A vasútállomás elé hagyományosan érdemes ilyen kisebb kereskedelmi üzleteket építeni. Akkor legyen ez, mint a legnagyobb bolygó, Jupiter Central. És mindenképpen shopping malls-os stílus, és a rezidentálokból pedig a self-sufficient buildings. Most egyelőre úgy érzem, hogy ezt a kettőt kéne egymással kombinálni. Az office-oknál pedig lehetne esetleg az IT clustert, és akkor tényleg ilyen valóban baromi nagy irodaházak épülnének. Így akkor tudunk adni neki egy modernebb formát. Ezek is mennyivel jobban néznek ki, mint azok az alapházak. Így megpróbálom őket megmutatni. És már elkezdtek az IT-s épületek is fölépülni. Ez a barna színvilág, ez jól illeszkedik a téli fehérséghez. Jöhet a lehatárolás. Most az
az IT-re a legkevesebb az igény. Viszont lehet látni, hogy mennyire megnyomta ez a profitunkat. Persze a CS1-ben nehezebb a vegyes építkezést megvalósítani, mint a CS2-ben, de azért mindent meg kell próbálni. Itt egyáltalán nem probléma, hogyha sűrű a beépítettség, bár azért néhol érdemes ezt az egyhangúságot megbontani, például parkokkal, akár mondjuk a Plazas and Promenades parkja is, amik így viccesen néznek ki, ebben a téli környezetben, de azért nem rossz ez se. Nekem feltett szándékom egyébként, hogy lesz majd monorail is, mert hogy ez a fajta városi környezet szinte kínálja magát arra, hogy legyen függővasút is, és mivel most már megépíthető ez, ezért akkor arra gondoltam, hogy elkezdjük ezt a hálózatot is kialakítani. A monorailnél egy alapvető szabály, hogy egyetlen egy nagy hátránya van, hogy hangos, tehát ezt mindenképpen figyelembe kell venni, hogy lehetőleg a lakóépületektől távolabb helyezd el ezeket. Valamennyi távolságot tartsák közte, mert máskülönben elég sokan fognak kórházba kerülni. Egyelőre 2 ide elég lesz. Itt az átvezetést is meg fogom építeni, hogy ezzel se legyen probléma. Itt lehet látni, hogy majd még bőven be lehet építeni a területet, viszont mivel ugye úgy alakítottuk ki ezt a helyet, hogy viszonylag nagyobb térközöket sikerült itt hagyni, ez részben tudatos is volt, ezért ide is le lehet ezt tenni, és így csak 1-2 ház fog emiatt morcolni, hogy közelépítettem hozzá a függővasút állomást. Itt megpróbálom egyenesen vezetni, mert ezt lehet látni, hogy ide egy teljes komplett lakótelepet föl lehet húzni majd a későbbiekben. És hogyha úgy akarjuk, hogy ez realisztikusan épüljön, akkor nem csak, hogy meg kell szakítanunk a távvezetéket, hanem a lehető legrövidebb helyet kell átfogni a híddal. Hiszen ugye feltételezzük azt, hogy a város nem akar feleslegesen költeni, és éppen ezért akkor a lehető legrövidebb úton próbáljuk átvezetni. Most az jutott eszembe, hogy mivel van ilyen monoréles út, ide ezt már meg lehet előlegezni neki. Ide kialakítok egy monorail megállót, amit egyelőre le fogok zárni, majd a későbbiekben lehet ezt megnyitni, amikor már értelme lesz. Ennek lesz itt is lakótelep, itt vagyunk ennél a résznél, és ide be tudok építeni még egyet. Itt akár azt is meg lehet próbálni, hogy itt rámegyünk a főútra, pici fazonír, és össze is lehet így kötni. Most olyat fogok csinálni, amit otthon ne csináljatok utánam, gyerekek, de tulajdonképpen akkor ez így is fog működni, és így akár jó is lehet a dolog. Hogy igen. Későbbiekben aztán meg majd errefele is lehet még húzni majd a monoréleket. Ez majd még úgyis ki fog derülni, hogy hogyan. Ez lehet egy lehetséges megoldás, de lehet az is, hogy azt mondjuk, hogy az egyszerűbb oldalból fogjuk meg a dolgot, és maradjon csak ez úgy, ahogyan volt. Legfeljebb kibővítem ezt a részt,
És akkor így már is jobban néz ki a történet. Legalábbis szerintem. Aztán majd a későbbiekben ezt még lehet bővíteni. Mindenképpen az lenne jó, mivel ez egy ilyen mesterséges választékot képez, ez a nagy út, hogyha az út mindkét oldalára jutna a monorailből, tehát akkor ezt arrébb lehet tenni, egyébként ilyet is lehet csinálni, ez a hullagyalázás kategóriája, de most ezt nézzük el nekem, és viszont, hogyha ez így van, akkor hogy ne tudjanak belógni a Pluto Parkba a kedves látogatók, akkor itt megint kell építeni a parknak egy kaput. A kerítést azt a későbbiekben majd megoldom. A monorail az ugye mindig áldozatokkal szokott járni, ez most sem lesz másként. Itt ez az, amivel problémánk van, bár persze megnézzük, hogy lehetséges-e, de úgy látom, hogy nem. Az, hogy ezt így építsük meg, akkor mindjárt másképpen fogunk erről gondolkodni. Lehet, hogy át tudom építeni ezt a részt. Most akkor próbáljuk meg a Pluto Parkot valahogyan összekötni a két oldalát. A CS2-ben mondjuk már sikerrel tudtam alkalmazni ezt a csavaros felüljárót. Hát ha itt is megoldható a dolog. És hát végül is igen, nagyon magas lett a műtárgy. Itt viszont meg már le lehet vezetni egybe. Hát használni azt fogják, majd meglátjuk, hogy hogyan tudjuk ezt integrálni. Lehetséges, hogy az lesz, hogy ne látszódjon ennyire nagyon magasnak ez, hogy ide beépítek inkább magasabb házakat, és akkor mindjárt jobban ellensúlyozza ezt a dolgot. Ez a monorail, ez gyakorlatilag az egész várost át fogja szelni, hát ez is a célja igazából. Itt még szerencsére ez nincsen beépítve, viszont túlságosan alacsony a dolog. Akkor ezzel úgy tudunk segíteni, hogy kijelölöm a Shift-tel és a Move It móddal ezeket a helyeket. Ja, csak nem a Caps Lockot kéne nyomkodni, hanem a Shift-et. Ma meg vagyunk, és egy picikét elsüllyesztjük, és így már el fog férni. Szemennyi fék. Ide, a Mercurius Districthez mindenképpen kéne egy megálló, vagy egy picikét odébb, de az odébbal ugye már az a probléma, hogy itt ugye már a trolli van, tehát akkor ez mindenképpen ide kell, hogy kerüljön. Na most, hát ez úgy szerencsétlen, ahogy van, szegényke, mert ide mindenképpen ugye kelleni fog a Move It mód, hogy ezt be tudjuk igazítani, és akkor térdre imára, hogy meg tudjuk csinálni a monorail többi részét is. Egyszer ez megvan, és itt van probléma, de hogyha tudjuk egy kicsit húzkodni, akkor akár ez jó is lehet. Fordítsuk meg az irányt. Rendben van, akkor ez így most ül ez a dolog, és akkor még ide, itt befásítok, például tölgyfákkal, teljesen működőképes, és akkor még egy megálló a monorailnek, ide a gyárnegyedhez.
Olá, olá! Itt viszont troll is van, a kettő egyszerre meg nem működik, nem baj. Most már ha eddig eljutottunk, akkor ezzel már nem fogok kétségbe esni. Mondjuk így. Ez a monorail, ez gyakorlatilag azt a funkciót hivatott ellátni lényegében, mint amit a villamos látna el, de most ebben az esetben, mivel el tud ez itt férni, ezért alkalmaztam ezt a megoldást, és akkor még lehet ezt fokozni ide az Orbis Hillshez is. Lehet még egy megállót beépíteni, akár így is lehet, hogy fölemelem, vagy akár lehet azt is, hogy ezen a szakaszon a page down gombbal lesüllyesztem, és így van egy szép hosszú vonalunk, az M1-es monorail vonal, ami a későbbiekben majd bővíthető. Ez tulajdonképpen most a villamos funkcióját fogja ellátni, viszont sokkal gyorsabb a villamosnál. Úgyhogy ezért gondoltam azt, hogy ilyet fogok építeni, illetve azért is, hogy megmutassam, hogy ezek a függő vasútak nem csak az ázsiai stílusú városokban működnek jól. Viszont arra persze azért figyelni kell, hogy ne legyenek nagyon rondák ezek. Illetve arra is figyelni kell, hogy megteremtsük a közlekedési kapcsolatot. Például szerintem a trollit azt bátran ki lehet idáig húzni. Akár ez egy ilyen nagyobb kanyarral is elmehet, és akkor kap egy pár megállós hosszabbítást a trollibusz is. Úgyis ez itt olyan vakon végződött, úgyhogy most így akkor ide még 3 megállópárt be tudunk építeni, és lehet látni, hogy mennyivel gyorsabban közlekedik a monorail, mint a sima villamos. Úgyhogy ez mindenképpen egy előnye. Nevezzük el a megállókat. Orbis Hills, a Frozen Farmlandnek a déli része, Frozen South. Ez itt ugye a Mercurius District. Következő a Pluto Park, majd pedig ide még beépítek egy kis gyalogutat. Úgy tűnik, hogy eléggé szeretik is ezt a monorailt, mert már is 128-an közlekednek vele, pedig még csak most indult el. Planetfieldnek a déli része, Planet South. Azon egyébként gondolkodni lehet, most jutott eszembe, hogy annak érdekében, hogy ki tudjuk maxolni a monorailnek a hatékonyságát, hogy a trollit azt erre eltérítem. Igazából itt senkit nem fog hátrány érni, csak tesz egy ilyen kitérőt. Ide be lehet építeni egy ilyet, itt még akár egy picit közelebb is lehet húzni a függővasúthoz, és akkor így azzal is van kapcsolata, ez a 3-as trolli. Az igazi persze az lett volna, hogyha ide is be tudok építeni egy megállót, de az nagyon nagy városrombolással járt volna. De elképzelhető, hogy mivel itt van a nagy kapacitású középiskola, hogy még ide be tudok tenni egyet,
azt nézem, hogy mi történne akkor, ha én ezt itt lebontanám. Az nem tetszene neki, viszont meg tudom fordítani esetleg. És akkor így lehet erről gondolkodni, hogy ide még beépítek egy megállót. Csak megadta magát. Egy gyalogút ide még pont el fog férni. Ami azért nagyon jó, mert akkor itt is lehet egy megállója. Ez lesz a Venus High. És akkor ennek a nagy előnye az lesz, hogyha egy picit közelebb teszem a trollibusznak a megállóját, akkor itt már akár át is fognak tudni szállni a függővasútra, bár az a tapasztalatom, hogy hihetetlen távolságokat hajlandóak gyalog megtenni a City Skylines 1-ben. Ide még Zsolti barátom parkolója pont elfér a zsebautóknak. Ezt a részt majd lehet, hogy teljesen átalakítom koreai negyeddé. Úgyhogy akkor ez lesz a Korean Quarter. És akkor ezt lehet, hogy le is választom a Planet Fieldről. És itt van még 2 megálló. Manor Boulevard, Upper Boulevard. Hát legyen akkor ez a Broadway. Ha már úgyis azt mondtam, hogy az iklette, akkor nekünk is van egy Broadwayünk. Nyilván egyelőre még rövidebb, mint a Manhattani, de ami késik nem múlik, és a vége az egyelőre a vasútállomás, a Main Station. Oké, akkor én ezzel megköszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket, ez volt a jó, hosszú, kimerítő szilveszteri tartalom City Skylines 1-es formában. Meg kell, hogy mondjam, magam sem készítettem még ilyen hosszú tartalmat, ez tuti, hogy több lesz, mint 4 óra, még a vágásokkal együtt is, vágások nélkül pedig ez a 6-7 óra. Most idáig sikerült eljutnunk, és akkor zárásképpen utazzunk egyet az 1-es számú függővasúttal. Mindenkinek nagyon boldog új évet kívánok, és találkozunk következő évben is, heti többszöri alkalommal is az Andrews City Life-on. Andrews City Life a YouTube csatorna, illetve most már Andrews City Life Gaming a hivatalos neve. Így találjátok meg, ha tetszett ez a videó, akkor egy lájkkal, kommenttel, illetve feliratkozással ezt jelezzétek, és mindenképpen szeretném majd folytatni a későbbiekben is ezt a várost, a Twitch-en pedig Andrews City Life néven találtok meg. Mostanában egyébként rá vagyok pörögve ezekre a téli témájú játékokra, úgyhogy ott is be tudtok követni, ott hetente szoktam jelentkezni, nyilván ez a munkától is függ, hogy hogyan adódik. Ezeket a villanyoszlopokat pedig majd még eltakarítom a későbbiekben. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és akkor találkozzunk a következő videóban. Sziasztok!